Bodor Ádám, az utolsó szénégetők, tárca novellák, 1978-1981. A Szeszgyár tűzfala. Egy kevéssé sikerült képeslap, amely a várost madártávlatból mutatja, s így a látványban valamennyit a házsarok fölött húzódó omladékos dombok vonulatából is belevont, tökéletlenségénél fogva egyszer s mind a település végletes arcait idézi. A téves megvilágítási idő miatt a kép fakó, egy gyérhavú dermesztőtérre emlékeztet, amikor vékony szerek futkostak a falak alatt, s az egyre szürkülő havat sodorták kapuajakba, védettebb szegletekbe. Emlékeztet a kép egy tikkasztó nyárra is, amikor sószerű porszálta meg a háztetőket, a lombokat, s lepedékkel vonta be a lelassult folyószínét. A kép tompaságába egy megcsillanó szélvédő medz bele fehéren, vagy egy távol éppen becsukódó ablak a beeső napfényben. A képeslap 1952 nyarán készült, pedig akkor minden nap kiadósan esett, délután barna fényű zivatarok törtek a városra, s az üvegházi melegben a falak tövéből és a repedésekből gyorsan nő indák, kövér levelek hajoltak a járda fölé. Akkor még állt a régi Szeszgyár hatalmas komor tűzfala, értelmetlen szürke folt a kép közepén. A tűzfal egy zárt kőfalal körülvett udvarra nézett, amelynek kovácsoltva spántokkal erősített kapuja évek óta zárva volt, de repedésein át látszott, ahogy a mindent elborító növényzet alatt szunnyad az elhagyott ipar. Az udvart valamikor jókora négyszögletes kőlapokkal burkolták, alakjukat most már csak sejteni lehetett a közöttük megtelepedett gyomzöld vonalaiból. A fal mentén tömött málna bokrok sorai emelkedtek, és körbenőttek, már majdnem elborítottak egy kis villamoskocsit. Egészen kicsi villamoskocsi állt ott, a legelső közül való, ami a városban közlekedett. Valamikor sárga lehetett, de oldalát most tompa barnára mosta a rozsda lecsorgó leve. Közelről még az is látszott, sineken áll, de ezek a sinek már nem vezettek az udvarról sehova. Erre az udvarra, amelynek a falmenti része az idők során bujakerté vadult, az elhagyott Szeszgyár egy földszinti ablakán át lehetett bejutni. Princ Tóni és barátnője, Zsuzsanna Anna Mária, egy délutáni zivatar után málnát szemelgetett, nemigen néztek egymásra, nem néztek a lábuk alá sem, ügyetlen lépteik alatt megrecsent egy-egy csiga. Aztán Princ Tóni megszólalt. A málna jót tesz a csontoknak, suttogta. Ezt honnan veszed, suttogta Zsuzsanna Anna Mária. Egy Harkály nevű barátom mondta, suttogta Princ Tóni. Harkály, az meg miféle név, suttogta Zsuzsanna Anna Mária. Madárnév, suttogta Princ Tóni. Ekkor érkeztek a villamoshoz. Először jártak a Szeszgyár udvarán, a Szeszgyár buja kis kertjében, és életükben először láttak villamost. Itt egyszer meghúzhatjuk magunkat, suttogta Princ Tóni. Most még nem lehet, suttogta Zsuzsanna Anna Mária. Nem, suttogta Princ Tóni. Nem akarod? Nem. Most még nem. Nem úgy gondoltam. Rozzant bűrű. Az alkonyat érkezésével hirtelen teljesen beborult. A városra minden átmenet nélkül egyszerre ereszkedett a sötétség. A házak falán maradt még némi kósza fény, ahogy a távozó nap tompuló színei átütöttek a felhők domborulatain és megcsillantak az ablakokon. Losteiner,
akit gyermekkora óta megkapott ennek a mindennapos változásnak múló varázsa, most is várakozással figyelte a hirtelen alkonyatot, leste, mikor oldódik el a fellegek alól a szél, mikor legyinti meg a hűvös levegő az első súlyos cseppekkel. Ám hamarosan kigyúltak az utcai lámpák, ettől az ég egyszerűen fekete lett, s a rövid látványosság véget ért. Figyelmét most már a szálloda bejáratára irányíthatta, ahol nem sokára feltűnt Princ A. kezében hanyagul összegyűrt esőköpennyel. Körülnézett, és elindult. Elindult Losteiner is. Átment a zebrán, és megállt a trafik előtt, ahova Princ A. közben betért. Princ A. nem a várost ábrázoló képeslapok között válogatott, hanem a fővárosi állatkert állományát bemutató színes fényképekből kért kettőt találomra, és zsebébe tette őket. Fiatal, orvos külsejű férfi volt az elárusító, fehér köpenyt viselt, s a finom munkától fényes, fürge, babráló ujjakkal seperte be az apró pénzt a fiókba. Princ A. megkérdezte tőle, merre van itt a folyó. A kérdés kissé meglepte a fiatal trafikost, arcán, mintha egy pillanatra ott maradt volna a szó, a folyó. Aztán mégis elmagyarázta úgy, hogy a bejárat előtt álló Losteiner is hallhatta. A folyó itt tulajdonképpen csak megkerüli a várost, éppen hogy érinti. A közeli utcasarokról indul a villamos, egyetlen vonal kígyózik végig a városon, az állomás és az egykori téglavető között. Leszállni csak a végállomáson kell. Ott kell keresni a folyót. Princ A. villamosra ült. Losteiner is sietve föllépett a nyitott hátsó peronra. Épp idejében, mert elerett az eső. A járda kövezete, mintha az eltelt nyár vonta volna be viaszos lepedékével, visszadobta az első kövér cseppeket. Porosan pattantak ide-oda, majd elgurulva kicsi erekben, mélyedésekben találkoztak. A végállomás homályában már minden nedvesen, feketén csillogott. A térséget, ahol a villamos megfordult, földszintes házak övezték, utcára nyíló, kiakasztható szárnyas ajtókkal, régi piactéri bolt helyiségekre emlékeztettek. Princ A. egy ilyen ház eresze alatt terítette magára olcsó esőköpenyét, majd a folyó iránti kíváncsiságával tovább indult. Losteinernek nem volt esőköpenye, ernyője sem. Ő vászon zakójában behúzott nyakkal ázott végig a gyommal gyéren benőtt réten, ami a házsor és a folyópart közötti térséget kitöltötte, és amelyről keskeny, gyalogösvény emelkedett egy keskeny fahídra. Nem is híd volt. Látta Losteiner, amint ő is odaérkezett, inkább csak amolyan rosszant bűrű. Alatta csillogott a folyó. Keskeny volt, mint egy patak, de mély, fekete és néma. Lassan egymásba áramló körök úsztak kifelé a messziről érkező fény érintéséből, mintha csak a mélyben, a meder iszapos ágyában alvó halak pihegése hozta volna mozgásba őket. Princ A. nem gyújtott rá, hagyta, hogy a szeme szokja meg a sötétséget. Kis idő elteltével már egész jól látta a bűrű végében álló Losteinert. Meg is szólalt. Mit kíván? Kérdezte. A néma folyó fölött a nedves levegő engedelmesen vezette a hangot. Losteiner suttogó válasza is ott remegett halkan a víztükör fölött. Csak tűnődöm, megszólítsam-e. Kertész. Az ősz egy szeptemberi reggelen minden átmenet nélkül érkezett. Este még langyos idő volt, hajnalra már szürke dérlepte a háztetőket. Lamosné fázni kezdett, erre férje sietve becsukta az ablakot. Megérintette orrát a levegő különös bürökszaga, ami egyébként szobája nyugatra néző ablaka előtt nagy nyári zivatarok idején szokott lengedezni. Ez a szag most fura véletlennek tűnt. A háztetők éppen a reggeli verőfényben szikkadoztak,
A látóhatárt lezáró hegyvonulatig felhőt lemaradt az ég. A fura bürökszak hamar el is illant, és amikor Lamos végig kerékpározott az Olajprés utcán, mögötte a pékségből áradó friss sütemény illata kavargott. 7 óra előtt érkezett a peremkerületben fekvő kertészetbe. Kerékpárját előírás szerint a bejárattal hagyta. Ezzel indult is a szerszámkiadó felé. De félútról a portás visszahívta. Mindjárt közölte is, hogy fontos üzenet vár rá. Mielőtt elindulna a városba, a központi parkok felé beszélnie kell a főkertésszel. Egy gyereket kért, mondta a főkertész. Akkor már átveheti. Lamos biccentett, elbaktatott a szerszámos táskájáért, majd újra kerékpárra ült és visszakarikázott a városba, a központot övező parkba. Ez volt az év utolsó nyírása. Lamosnak szögletesre kellett nyírnia a park gyepét kerítő buxusokat. Gömbölyűre a magányos bokrokat. Miközben nyírt, ritkán távolodott el a bokroktól, inkább csak olyankor, amikor úgy érezte, be is fejezte, és megszemlélte, milyen munkát végzett. Hibátlanul nyírt gömbölyűre, szögletesre egyaránt. 12-kor aztán elindult az árvaház felé, ahol már a gyámhatóság is várta. Útközben vattacukrot készült venni, de megsejtette, mint veszít a pókhálószerű légies édesség az illatából. Így üres kézzel érkezett az árvaház irodájára. Miután nevét több helyen aláírta, egy kissé kövérkés, vöröshajú fiúgyerekkel az oldalán indult el, és nem sokára ott állt a vattacukros ember forgó korongja előtt. Lamos kissé elkomorodott, amikor látta, hogy a gyerek nem harab mindjárt a vattába. Nem ízlelgeti idejében, az pedig elveszti illatos melegét. Nem szólt semmit. Valamivel távolabb vásárolt egy kiló Jonatán almát, és elégedetten figyelte, ahogy a gyerek egyenként kifényesíti őket. Hány éves vagy? Kérdezte. 7, felelte a vöröshajú gyerek. Ennek hallatán Lamos még egy kis kitérőt tett. Iskolatáskát vásárolt a kövérkés 7 éves forma gyereknek, és mindjárt gondosan a hátára próbálta. Ülj le ide a fűbe, mondta neki később a parkban, és bevezette a tiltott pázsitra. A gyerek az iskolatáskából eszegette az almát, közben figyelte Lamost a nyiszítelő nyíróollóval a kezében. Csodálta ezt az apát a gömb iránti bámulatos érzékenységével. Azt hiszem, megkapták a gyereket, suttogta a szomszéd Lamosné ajtaja előtt, amikor Lamos kerékpárját tolva oldalán a kövérkés vöröshajú 7 éves forma gyerekkel föltűnt az Olajprés utca kerítései alatt. Lamos is látta, hogy az ablakokból többen is lesik őket, ezért sietve megkérdezte a gyereket. Mondd szépen, kedvesem, mi is a neved? Eddig hogyan szólítottak? Hajót öröttek. Ervant Mazakján, örmény ember, magas homlokú, bozontos szemöldökkel, emeleten lakik, ablaka a folyóra nyílik. A házak itt valósággal a folyóra épültek. Az alaksori ablakok alatt a falak egyszerűen elmerülnek a vízben. Ervant Mazakján dísztelen, csupasz bútorain mat lepedék. Nyeli a fényt. Asztalán kiterített újságpapír, rajta déli joghurtos pohara, közel a lap alján látható sakk feladványhoz. Mat 2 lépésben. Éppen kiürül a joghurtos pohár, amikor kopogtatnak Ervant Mazakján folyóra nyíló emeleti ablakán. Ervant Mazakján az ablakára pillant, lenyalja a kanalat, a morzsákat lefújja az újságpapírról, fölkel és kitárja az ablakot. Kissé félreáll, hogy 2 lihegő, csuromvizes, alsó nadrágra vetkőzött fiatalember bemászhasson. Történt egy kis baj. Ervant Mazakján kihajol az ablakon, kinéz. Alant a folyó esését szabályozó lépcső zubogó örvényeiben egy felfújt gumibelső kering. Látom.
Valahol távolabb, mint a ruhadarabok úsznának a víz felszínén. Az eres csatorna az ablak mellett fut lefelé. Mellette a villámhárító drótja, mint valami hágcsó. Szóval így állunk. Foglaljanak helyet, mondja Ervant Mazakján. Pihenjék ki magukat. Kimegy a szobából, és hamarosan társbérlője, Zoltán Ovanesján, örmény ember, magas homlokú, bozontos szemöldökkel társaságában tér vissza. Gondterhelt, szomorkás ábrázattal méregetik a vendégeket. Most már mi is ketten vagyunk, jegyzi meg halkan, bátortalanul Ervant Mazakján, közben a hokedlire helyezett villanyrezsóra teavizet készít. Ez alatt Zoltán Ovanesján is kitekint az ablakon. Látja a mélyben árván keringő gumiabroncsot, az ablak mellett lefutó csatornát, a villámhárítót, megértőn bólogat. Ervant Mazakján kilép az előszobába, ahonnan összehajtogatott fényes, fekete esőköpennyel tér vissza. Kibontja. Zoltán Ovanesjára pillant. Neked is van egy ilyened, úgy tudom. A társbérlő kimegy a szobából, hamarosan egy összehajtogatott fényes, fekete esőköpennyel tér vissza. Ezt tudnánk felajánlani. A fiatal emberek egymásra pillantanak, nagyokat nyelnek. Ervant Mazakján le nem veszi róluk a szemét. Addig is fogyasszanak el velünk egy finom grúz teát. Helyet is foglalnak az asztal körül. Szürcsölgetnek, Ervant Mazakján köhint. És egyébként milyen pályára készülnek? Én már orvosgyakornok vagyok, mondja az egyik. Az szép. És maga? Én meg teológus. Az szép, mondja Ervant Mazakján, és hol nyaraltak az idén? Csak itt, a Szamoson. Ervant Mazakján egyenként átnyújtja nekik az esőköpenyeket. Állig gombolkozzanak be, aztán mehetünk, mondja szeliden. Zoltán Ovanesján, a társbérlő, búcsúzóul biccent és visszavonul a szobájába. A ház belső felét, a zárt udvar fölött folyosó futja körbe. Dél van, tárva nyitva az ablakok. Elől megy Ervant Mazakján ingújban, mackónadrágban, tornacipőben, mögötte az orvosgyakornok, fényes fekete esőköpenyben mezítláb, aztán a teológus fényes fekete esőköpenyben mezítláb. A folyosó első kanyarulatánál Ervant Mazakján megáll. Viszontlátásra! A szomszédaim most bele fognak őrülni, suttogja, mert nem látták magukat idejönni. A két fiatalember bólogat, aztán a köpenyeket majd visszahozzuk. De Ervant Mazakján nem is hallja. Értik? Idejönni nem, csak elmenni látják magukat. Örökség. Az Olajprés utca 21-es számú ház szürke, egyemeletes épület volt, de laktak az alaksorban is, melynek ablakai arasznyi magasságban a járdára nyíltak. Az egyik ilyen ablakban poros, hosszú lábú vízimadár volt látható csőrére akasztott táblácskával. Lóránd, korszerű madártömés határidőre. Punguc, aki először járt ebben a városban, ebben az utcában, most ugyanebben a házban egy emeleti lakásba készült, ezért éppen csak futópillantást vetett a kitömött madárra, a csőréről lógó táblácskára. Elhalálozott rokona bizonyos F. Kovács lakását kereste, ahol a többi örökös nevében is majd átveheti a hátramaradt ingóságokat. Kicsi, igénytelen legény lakás volt, a körfolyosóra nyíló ajtóban a készleltárral ügyvéd és közjegyző várt rá. A bútorzat kopott, szegényes volt, a szoba három fala viszont tele volt rakva kitömött madarakkal. A leltár, valamint a jegyzőkönyv tanúsága szerint a gyűjtemény 78 darabból állt.
Amikor az átvétel után Punguc magára maradt, elmerengett. Micsoda erő rejlett már a legelső madárban, amikor F. Kovácsot további gyűjtésre késztette, hogy végül a falakat elborító madárseregben nap mint nap személyisége kiteljesedését szemlélhette. Persze Punguc tűnődése közben azt is tudta, ezeket a vörösbegy, cinege meg verépféleségeket, meg a nagyobb termetű, hosszú csűrű vízimadarakat, bár ez már első látásra majdnem lehetetlennek tűnt, egyetlen fedeles ládába kell csomagolnia, belegyömöszölnie, függetlenül attól, mennyi elégtételt szereztek élete során F. Kovácsnak. A madarak belseje közönséges fűrészporból állt, amely a hosszadalmas csomagolás során az itt-ott fölfeslett madártestekből halkan permetezett a láda fenekére. Amikor munkája végeztével Punguc nyomatékú ráült a láda fedelére, a beállott csendben hallotta, alig szűnik oda benne a neszelés. Váratlanul bőrkötényes, homályos tekintetű, száraz öreg úr állt meg az ajtóban. Punguc megérezte, ez Lóránd, a madártömű az alaksorból, aki most bizonyára madárügyben mászott fel az emeletre. Lóránd mindjárt a csupasz falat kezdte bámulni, az üres szegeket körülöttük a poros pókhálók fonalaival, végül tekintete Punguc szürkésbarna, amolyan madárszínű öltönyére tévedt, melyen megtapadt néhány apró toll, meg pihe. Punguc nem is vette észre, csak amikor az alaksori látogató udvariasan leporolta. Hová lettek? Kérdezte a madártömő, mire Punguc egyszerűen maga alá mutatott, a lecsukott ládára. Nem az én tömésem, magyarázta Lóránd. Kovács úr nem velem tömetett, mivel én nem fűrészporral dolgozom. Megértem, magam is kárpítos vagyok, jegyezte meg Punguc. Fűrészpor vagy sem, az nem mindegy, az már egyszer biztos. A madár az nekem is a mindenem volt, folytatta Lóránd. Meg is venném most magától az egészet, ha sikerül megegyeznünk. Punguc széttárt a karját. Sajnos többen vagyunk örökösök, így hát... Értem, mondta Lóránd kissé bátortalanul. És akkor a kárpítos elvtársnak mennyi jut? 19,5 felelte rövid fejszámolás után Punguc, de osztozkodás előtt azt sem adhatom. A bőrkötényes öreg úr még később is kisétált a tehertaxihoz, amikor Punguc és a sofőr végzett a rakodással. Egy pemzlit és egy fogkefét adott át Punguc-nak. Néha le kell porolni őket, főleg a szárnyakra legyen gondja, amellett az üvegszem is korán veszít a fényéből. És néha kevés olaj a lábakra meg a csörre. Kérem, fogadja el. Azt megköszönöm, búcsúzott Punguc. A finom munkát illik megbecsülni, én csak tudom, hisz magam is kárpitos vagyok. Bodor Ádám, az utolsó szénégetők, tárca novellák, 1978-1981. Születésnap. Porcelán néhány napot falun töltött a szülői házban. Esőtlen, poros nyárutó volt, a komp megfeneklett a kiszáradt folyómederben, már az iszap is repedezni kezdett körülötte. Porcolán, aki egyébként törvényszéki írnok volt, azért délelőttönként beérte ezzel a vigasztalan látvánnyal. Egymagában órákon át üldögélt a parton. Ma van a születésnapod, szólította meg anyja egy ilyen délelőtt. Akkor ma elmegyek, jegyezte meg Porcolán egykedűen.
Útravalóul anyjától 2 sárga dinnyét kapott. Elég taplósak, mondta az asszony, de hát ilyenek, ha nem esett. Az nem is olyan nagy baj, mondta Porcolán, segítünk rajta. Vásárolt is 1/4 liter rumot, és az állatorvos közreműködésével az egészet befecskendezte a dinnyékbe. Hazamenet útba ejtett 1 kisvárost, jóformán nem is tudta, mi a neve. A háztetők fölött kitárt szárnyakkal jókora ragadozó madár keringett. Ritka látvány az ilyesmi, de ki tudja, mi lakozik egy ilyen madár fejében. Már bent gurult a házsorok között, amikor 1 sereg megriadt galamb húzott el a kocsi előtt. Az egyiket Porcolán utolérte, s abban a pillanatban a ruhája s a mellette lévő ülés megtelt az elrobbant szélvédő üvegkásájával. Ott repdesett az ülésen a galamb is. Porcolán kidobta a galambot, lerázta magáról az üvegszilánkot, kiseperte a kocsit. Ez jel volt, mondta magában, valaki azt akarja, hogy itt maradjak. Ki sem hajtott a városkából, határában leparkolt 1 motel mellett, és szobát bérelt. Valami történt volna velem, mondta magában. Így legalább most megúszom. A motel gondonka nem sokára kopogtatott az ajtaján. Kitűnő a konyhánk, mondta. Reméljük, nálunk vacsorázik. Porcolán már nyúlt is a nyakkendője után. Ma van a születésnapom, jegyezte meg, illenék falni valamit. A gondnok levezette Porcolánt a vendéglőbe, a külön terembe. Kisebb meghithelyiség volt, súlyos függönyökkel, nehéz fabútorzattal, kovácsolt vasfali lámpákkal. Csak egyik asztalnál ültek, 1 egérarcú férfi és kefefrizurás társa, akinek jobb keze fejére 4 levelű lóvere volt tetoválva. A gondnok karon fogta Porcolánt, és megállt vele az asztaluk előtt. Ez Porcolán úr. Ma van a születésnapja. Ezzel távozott. A 2 férfi illedelmesen bologatott. Csak ugyan. Pont ma? Ez igen, akkor gratulálunk. Porcolán velük vacsorázott. Közben hol az egérarcú, hol társa, a lóherés kezű rendelt 1-1 palack bort. Porcolán is próbált rendelni, de nem engedték. Részünkről a szerencse, hárították el. Az egérarcú egyszer úgy félig még meg is ölelte. Nem is mondtad, kérlek, mivel foglalkozol? Tudós vagyok, mondta halkan Porcolán. Az szép, bólogatott elismerően a lóherés. Nélkületek tudatlan lennénk a béka seggénél, vagy még annál is mélyebben. Egy darabig még beszélgettek, végül Porcolán behozta a csomagtartóból a dinnyéket. Én ma megúsztam valamit, mondta, miközben megvágta őket. Ezért ma különösen boldog vagyok. Ha nem szállok meg itt, bizonyára történik velem valami. Gratulálok, mondta komoran a lóherés, és kisétált a konyhába. Porcolán hirtelen megrázta a fejét, és az egérarcúhoz fordult. Hazudtam nektek, mondta. Nem vagyok tudós. Dinnyetermesztő vagyok. Csend lett. De akkor visszatért a lóheréskező, és 1 2 decis üvegből rummal kezdte locsolni a dinnye szeleteket. Megmesítsd a tudós urat azzal a kotyfalékkal. Most mondja, hogy saját termése, súgta oda neki az egérarcú. De Porcolán derűsen felemelte kezét. Hadd locsolja. Örülök, ha tanulok valamit. Látogatás. Bíró a sarkon megállította a kocsit. Ha akar, sétálhat egyet, mondta a sofőrnek. Majd jövök. Estére elült a szél. Tenyérnyi hullott platánlevelek borították a járdát. Bíró egy magányosan álló, komor magas kőfallal kerített épület felé közeledett, amely már a város legszélén állt. Talán éppen az épülettel való várható találkozástól tartva néha lehajolt egy-egy ilyen pergamenszerű levélért, fontoskodva szemlélte, mintha figyelmét szeretné lekötni, vagy mintha csak húzni szeretné az időt, aztán vagy eldobta, vagy zsebébe gyűrte. Egyszer csak ott állt az épület előtt, amelyet keresett.
Az ablakokon még mindig rácsok feszültek, de a falról már hiányoztak az őrtornyok. Lebontották őket. A rácsos ablakok mögött csupasz villanykörték sápat rideg fénye, a meredek tetőzetről karcsú kémények árnya vetült a város vízfényére. A tömör vaskapu megrogyanva pihent egy olajos túcsában, közel hozzá szurkos katlan állt, alatta kihunyóban tűz roskadozott. Két vattakabátos útépítő és egy vattakabátos asszony ülte körül. Arcuk vörösen világított. Én belga nyulakat tenyésztettem, és úgy 8 kilós korukban eladtam őket, hallott a bíró. Én magának mindent elhiszek, így az asszony. Bíró ekkor már a kapus fölke előtt állt. Nem tányérsapkás fegyőr, hanem egy fiatalember ült a fűtött párás ablakú kis helységben. Bíró megvárta, hogy a kapus észrevegye, aztán bekopogott. Fölmennék az emeletre, mondta. Körülnéznék egy kicsit, bekukkantok ide-oda. Ez egy olajlerakat, mondta a kapus. Akkor is. A kapus köpenyt terített magára. A kopott szutykos lépcsőkön fölmentek az emeletre. Hányas tóhajtja látni? Kérdezte a kapus. A 76-ost, mondta bíró. A 76-os kimélyült padlója olajban ázott. Bakokon 4 olajos hordó állt a falak mentén. Ennyi fért el a helységben. Olajos volt a falu derék magasságig. Avas olajszagú volt a levegő is, bár a kitört ablak és a nyitott ajtó között járt a levegő. Bíró körülnézett, aztán lábújhegyre állt és kinézett a rácsok között az ablakon, amely így épp az álláig ért. Megingatta a fejét. Ez nem a 76-os. Sajnálom, hogy félrevezetett. Kifordult a cellából és sietett lefelé a lépcsőn. Az olaj más, ezért nemrég átszámozták a kamrákat, mentegetőzött a kapus, és bíró után sietett. Mások is jártak így, megadhatom a címüket. És most el kell kérnem a magáét is. Nekem nincs címem. Ezzel bíró már kint is volt az utcán. Galambokkal is próbálkoztam, hallotta bíró a szurkos katlan felől. De a galamb nem olyan, mint a nyúl. Tessék egyszer eljönni nappal is, kiáltotta utána a kapus. Nappal minden egészen más. Tudom, morogta bíró. Amikor elhaladt a szurkos katlan mellett, az asszony éppen kapcát tekert a lábára. Ha a földgolyó üvegből lenne, én csak mezítláb járnék, hallotta bíró. Magának semmi se jó, ahogy van. Bíró végighaladt a szokatlanul nagy platán levelekkel teleszórt úton, a kocsi felé tartott, amely a sarkon várt rá. Menjünk innen, mondta a bóbiskoló sofőrnek. Ezek mindent, de mindent tönkre tesznek. Megbocsátás. Rövid, furcsa utca volt. Csak a páratlan oldalon épültek házak. A páros oldalon a temetőkő kerítése roskadozott. Svancné, az egyik utcabeli, erre a kerítésre kapaszkodva hívogatta esténként a temető bokrai közt bóklászó macskáját. Egy este aztán igen sokáig lehetett hallani nyávogó, hívogató hangját, míg nem lemondón és megtörten egymaga tért haza. A macska többé nem került elő. Ő volt az. És Svancné Vlassa asszony házára mutatott. Csak is ő tehette. Vlassa asszony szoborszerű, sudár, sima nő volt, nem beszélgetett szomszédaival, megszépítette a magány, az örökös várakozás, és az a végtelen ünnepélyesség, amivel minden újabb napra fölkészült. Amint meghallotta szomszédai suttogását, amit a szél olykor ellengetett falai alatt, mármint hogy ő és a Svancné macskája, egyszerűen becsukta az ablakot. A tél első igazán hideg napján idegen tért be Vlassa asszony udvarára. Fekete zekés, orosz kucsmás, szőrös nyakú férfi volt. Egyik kezét zsebében tartotta, másikból tölcséres fagylaltot szopogatott, ezért könyökkel nyomta le a kilincset. Megállt az ajtóban, nézte,
Nézte a sudár vlassza asszonyt, aki egy konyhaszéken állva öntözgette a veranda hidegéből a szekrény tetejére menekített cserepes virágokat. Vlassza asszony tudta, idegen van a házban. Tudta a nyalintás neszeiből. Sejtette, hogy az illető az ajtófélfának támaszkodva őt figyeli, amint cserepes virágait öntözi. Amint az öntöző kiürült, lelépett a székről, és megfordult. Az orosz kucsmás, szőrös nyakú idegen röviden előadta. A közeli tóparton halászott kicsi kavicsokat puszta kézzel. Mutatta zsebéből előhúzott keze fején a jegesen bőröző vízvonalát, ujjait, mintha gyűrűk égetnék, mintha hosszú jeges gyűszűket viselne. Azért jött, hogy ezt a tóvízben kutató kezet valaki megmelegítse. Bizonyságul tenyerében mutatta a három kavicsot, megnyalta őket, hogy jobban mutassanak. Elhiszi nekem? Kérdezte végül. Természetesen, mondta Vlassza asszony. A víz ilyenkor télen valóban nagyon hideg. Az orosz kucsmás szőrös nyakú előbb langyos kézmosó vizet kapott, aztán meleg áfonya teát, majd meleg ebédet. Később, már a meleg vacsora után lába egy másik szék párnáján pihent, borostáját Vlassza asszony tekintete cirógatta, fagyott ujjai a derék asszony közelében, lassacskán kiengedtek. Az sem volt utolsó, hogy nem holmi idegen házak villanyfénye, hanem a temető fölötti este lila sötétje és csendje tapadt az ablak üvegére. Bár ekkor már egyet mást megsejtettek egymásról, Vlassza asszony mégis megkérdezte: kicsoda maga barátom? A fagyos kezét melengető férfi ekkor kitárulkozott. A Svancné macskája vagyok, jelentette be csöndesen. Vlassza asszony lehúnyta a szemét. Tudtam. És azok a gyönyörű kavicsok? A szőrös nyakú férfi most bocsánat kérőn bólogatott. Kellett valami apró kis ürügy, amivel benyalom magam. Ingázók. A pályaőr pirkadatkor, amikor szokása szerint szemlére indult az őrháztól, végig a töltésen, a simpár melletti ösvényen egy maghetes talált. A hajnali pára még tompította a virradat színeit. A kártyalap is éppen, hogy valamivel világosabb volt az ösvénynél. A pályaőr már-már rálépett, amikor mégis megtorpant és lehajolt érte. Később talált még néhány lapot, heteseket, tízeseket, redingitelt és harrasezsőt, zsebretette őket. Hirtelen visszanyúlt értük a zsebébe. Maghetesből kettő volt. A 87 plusz 400-as kilométer kőnél aztán egy emberre bukkant. Kicsit ferdén, megdőlve, félig ülve, félig fekve hevert a töltés alatt, mint aki gurul. Gurul egy darabig, aztán csak úgy magától megáll. A pályaőr a hajnali derengésben távolról még zsáknak vélte. Mivel a peremvárosok állomásai között a robogó munkásvonatokról az erre lakó utasok gyakran dobálnak le zsákokat, hogy ne kelljen túl sokat cipekedni. Ledobják, aztán érte jönnek, és az ültetvények közötti ösvényeken, rövidítéseken hazabandukolnak vele. De ez most nem zsák volt. A pályaőr mindjárt észrevette. Könyökig fel van hasadva téli kabátja ujja, a váltömésből kibudjant a töltelék, amúgy az egész ember sáros volt. Egyik lábán cipő sem volt. Kalapja messzire a szántásokig gurult, megpihent a harmatos csillogó rögök között. Cipőt a pályaőr a közelben nem látott, de elsétált a kalapért, le sem porolta, és az ülő ember fejére helyezte. Úgy látom, történt valami. Az ember nem nézett fel, lassan nyílt ki a szája, jó ideig üres is maradt, míg kiejtette: ó, semmi. A cipője nincs meg, mert nem találom, mondta a pályaőr. Az ülő ember lábfejére nézett, megtornáztatta lábujjait. Ha nincs, nincs.
Akkor gyerünk, álljon fel, induljunk el. Lassan, nagyon lassan haladtak. Elől ment a pályaőr, mögötte mindkét lábára erősen sántítva az ember, aki hajnalban ott hevert a töltés alatt. Az őrházban, ahol a pályaőr lesegítette vendégéről a szakadt kabátot, annak zsebéből rohadt almák, poshadt paradicsomok, éretlen vadkörték potyogtak a padlóra. A pályaőr félre rúgdosta őket, és te a vizet készített a petróleum főzőre. Aztán elővette zsebéből a heteseket, tízeseket, harasrezsőt és redingitelt. A magáéi ezek? Például ez a két darab maghetes. Lehetséges? A pályaőr bádog csuporban elébe tolta a gőzölgő teát. Ezt most igya meg, aztán mondja el szépen, mi történt. Ezt nekem most mindjárt jelenteni kell. Mire akar kiukadni? Nem történt semmi. Mondja csak el szépen. Hányan voltak, hogy néztek ki? Nem tudom, hebegte a vendég. Egy ideig tanástalan csendben ültek. Aztán a pályaőr kiment a sorompó nélküli vasúti átjáróhoz, odaállt a földút közepére. A pálya túloldalán, a tömött szatyorral a kezében a felesége közeledett. A reggelit meg az ebédet hozhatta. Közben a sínek mocorogni kezdtek. A pályaőr intett neki, maradjon ott, ahol van. Kezében a sárga zászlócskával beállt egy drótketrecbe tisztelegni az áthaladó vonatnak. A drótketrecnek három oldala volt. Hátul üresen maradt, hogy a pályaőr kényelmesen beléphessen, de valamelyest így is megfelelt a célnak. Az ingázók nem szerették a vasutasokat. A drótketrec az elrobogó vonatból feléje röpködő rohadt almáktól, paradicsomoktól és vackorkörtéktől óvta, már úgy, ahogy az őrtálló vasutast. Azért a pályaőr, amint kilépett a ketrecből, csak úgy törölgette a gyümölcslétől az arcát. Az őrház vendége az ablak mögött vigyorgott. Ki a fene van odabenn? Kérdezte a pályaőr felesége. A pályaőr rugdosta, taposta maga előtt a drótketrecen szétfröccsent gyümölcsök maradványait. Egy ingázó. Ma végre fogtam egyet. Meghívó. Bernát egy borítékot talált a levélszekrényében, benne egy kréta papírra gépelt meghívóval. Szeretettel meghívjuk, stb. Műsoros délután az egészségügyi nevelés házában. Bernát még soha nem kapott meghívót. Műsoros délután, ismételgette magában, talán egy bál. Aznap vasalt inget vett magára, egy darabig táskásodó arcát vizsgálgatta a tükörben, nyakkendőt kötött, s a meghívót gondosan eltette zakója belső zsebébe. Az egészségügyi nevelés háza az Olajprés utcában volt, egy cirádás homlokzatú emeletes épület mély udvarral. Az emeletet erkély futotta körbe, onnan nyílt a terem is, a korláton már könyököltek néhányan, alattuk az udvaron buldózer dolgozott, azt bámulták. A buldózer néha lendületet vett, aztán nekiment az udvar végében álló földszintes épületnek. Az erkéről jól látszott, ha az épületet eltüntetik, s a mögötte lévő üres telket egyesítik az udvarral, így jókora terület fölszabadul valami építkezésre. A ház valamikor egy Grácz nevű köszörűsé volt, itt állt valamikor a Grácz-féle köszörűs műhely. 5 órakor kinyitották a termet. Bernát az ajtónyitogatót, amolyan benfentesnek, jegyszedőnek nézte, oda sietett hozzá, és felmutatta neki a meghívóját. A teremőre kibetűzte a meghívót, közben vonogatta a vállát. Ide nem kell meghívó, ide bárki bejöhet. Az ablakokat vörös plüss függöny takarta, de így is rezgett a levegő a buldózer dübörgésétől. A színpadon fekete pianínó állt, és amikor félig megtelt a terem, leült mellé egy vörös keresztes karszalagot viselő kisiskolás, egy másik kisiskolás pedig, aki hasonló karszalagot viselt, hegedűvel a kezében mögéje állt, majd előadtak egy zeneszámot. Bár az udvarról felhallatszó állandó dübörgés miatt az előadásból nem sokat lehetett hallani, Bernát a végén lelkesen megtapsolta a gyerekeket.
Röviddel ezután a terem elsötétült, rajzfilm következett az ülő életmód ártalmairól. Bernát szerszámlakatos volt, ezek jobbára állva dolgoznak, őt az ülő ember görbülő hátgerince nemigen érdekelte. Inkább arra gondolt, ha majd szünet következik és kigyúlnak a lámpák, körülnéz a teremben, megismerkedik emberekkel a maga korosztályából. 15-20 ültek a nézőtéren. Bernáttal egy sorban, de jóval távolabb két nő ült. Bernát jól csak a közelebbit látta, amint észrevette, meg is állt a keresgélésben. Hervat puha arca volt. Válláról kifakult ezüst róka csüngött, derekán fényes anyagból készült sötét ruha feszült. Mellett az üres széken kisé hivogatóan egy muff. A színpadon most egy fehér köpenyes férfi ült, előadást tartott a viszérbetegségről. Akkor nekem viszérbetegségem van, gondolta Bernát, amikor az előadás véget ért. Mindenki felállt, lassan elindultak a kijárat felé. A büfé merre van? Kérdezte Bernát. Nincs büfé, mondta a férfi, akit Bernát jegyszedőnek nézett. Bernát közben látta, hogy a korosztályához tartozó két hölgy, az egyik a muffos volt, felöltözve távozik. És mások is. Miért mennek el? Kérdezte Bernát a jegyszedőnek vélt férfit. Mert vége, mondta a másik. Vége. Vége. A Grácféle ház maradványait, a portól szürke gerendákat, törött cserepeket, téglákat, a buldózer már halomba taszította, hogy a dömper majd könnyebben hozzáférjen, amikor elszállítja. Most már csak a házbeliek nézték. Bernát lement az utcára, átballagott az úttesten a talpon álló felé. Miközben sörét itta két dologra, pontosabban két személyre gondolt. A Hervat nőre, a muffos, aztán saját magára. Szóval viszérbetegségem van. Nem sokára betért az ivóba jegyszedőnek vélt férfi is, Bernát leste, megvárta, míg kikéri a sörét, aztán lassan elindult feléje. Elővette zsebéből a meghívót, s alázatosan megkérdezte, ezzel máskor is eljöhetek? A másik most is csodálkozva betűzgette a meghívót. Eljöhet bármikor, persze, hogy eljöhet, mondta. Úgy néz ki, valaki akar, hogy maga ide járjon. Tényleg? De ki? Valaki, nem tudom ki. Ha eljön máskor is, talán kiderül. Bernát kinézett az ablakon. Bár derül neki, gondolta. Bár csak az lenne, gondolta Muffra, a kopott ezüstrókára. Ó, bár csak ő lenne. A dömper döccembe fordult ki a kapuajból, a Grácféle törmelék darabokban hult a kövezetre. Esteledett. Bernát hazament. Érkezés. Bahunek 27 éve volt forgalmista, és mivel a forgalmisták három váltásban dolgoztak, elmondhatta magáról, hogy szolgálata 27 éve alatt az állomást érintő vonatok egyharmadának áthaladásakor jelen volt. Ilyenkor végig tekintett a vagonok során, és csak akkor indította a szerelvényt, amikor a felszállás befejeződött, és alaposan szemügyre vette az érkezőket. Nem volt nagy állomás, a helyiség sem volt jelentős, bár módosabb örménykereskedők is lakták. Egy kefe és pemzli kötő, egy fűrésztelep és ecetgyár jelentette itt az ipart. A 3020-as szeméről egy kora tavaszi vasárnap délután egy tolószéket adtak le a posta vagomból. A vagon mindjárt a mozdony után következett. Bahunek látta a tolószéket és gondolta, valakit nem sokára lesegítenek valamelyik vagomból, ezért kisé késletette a szerelvény indítását.
Pár lépést hátrált is, hogy áttekintse a hosszú szerelvényt, de végül belátta tévedet, valamennyi leszálló saját lábán igyekezett a kijárat felé. Akkor lehet a 15.40-essel érkezik, mondta a postásoknak, miközben maga gurította be a széket a raktárba. Nem a féle hevenyészett, bütykölt tákolmány volt. Látszott rajta, sorozatgyártásban készült az Everesten Jennings cég csarnokaiban. A cégjelzés aranyozott táblán, kifényesítve ragyogott az ülés jobb oldalán, a cég úgy látszik adott magára. Tolószékeivel talán behálózza az egész világot. A tolószéket egyébként láncátétel segítségével kézi erővel is mozgásba lehetett hozni, így a sérült, amennyiben keze épp volt, nem szorult mások irgalmára, akik szeszélyes kívánságait fogcsikorgatva teljesítik. Az Everesten Jennings táblácska mellett kartollap fütyegett a címzett és a feladó nevével. A két név azonos volt, ami személypodgyász esetében természetes. Bahunek távozás előtt az éjszakás forgalmistának is megemlítette, figyelje a személyvonatokat, mert valószínű egyik utasnak a leszállás majd több időt vesz igénybe. A tolószéket 12 nap múlva vitték el. Magas, fehér hajú, fekete szemöldökű, simára borotvált arcú délceg férfi érkezett, szürke teveszőr felöltőt, sejemsálat, nyúlszőr kalapot viselt, cipője az utazás során is fényes maradt, készségesen kifizette a kocsi tárolása után a fegbért. Halk volt, látszavú és illatos, előkelő, fenkölt és határozott. Bahuneknek az volt az érzése, valami keleti egyház főtiszteli meg inkognitóban a várost. Az úr kicsit elidőzött az állomás csarnokában a várost ábrázoló térkép előtt, aztán beállt a tolószék mögé, és maga előtt tolva a főutcán elindult a város központja felé. A forgalmista nem látta többé. Látott azért még Bahunek hetekkel később egy Everest & Jennings cégjelzéssel ellátott tolószéket a temető bejárata előtt. Ebben egy fehérhajú, fekete szemöldökű, borostás, rokkant vén ember ült. Kosztolfényes elnyűjt zakóban, foltozott térnadrágban, kitaposott lyukas félcipőben, és zsíros, mojrágta kalapjába várta a hulló alamizsnát. A Monbijou utca. A Monbijou utcában, ahol minden csupa füstös kő, kormos tégla, rozsdás vaspánt és porladó beton, egy helyütt kissé megnyílt a fal, és egy nyúl lépett ki a járdára. A zárkózott, lesütött szemű épület kormos falaival semmiben sem különbözött a többitől, most csak egyetlen alaksori helyiségben égett a villany. Rebbenő, sárga neonfény hullott összetolt, újságpapírral letakart bútorokra. Két szekrény között egy szék részletei látszottak, rajta egy kék köpeny. A kék köpenyben talán egy ember. Azért talán, mert az emberből csak egy széklábnak támasztott hócipő, a köpeny fölött pedig egy cikk, mozdulatlan fej látszott, egyetlen jókora füllel. Úgy állt rajta a haj, mint egy halom korpa, amibe indulatosan beletúrtak. A kék köpenyes ember valószínűleg aludt. Zordon hely. És akkor az ablak előtt terengő orvosságszagról még nem is beszéltünk. Ha mondjuk vasárnap délután úgy hat tájt Berlinben, magányunkban netán ismerkedésre támad kedvünk, talán nincs is erre diszkrétebb hely, mint a Monbijou utca. Aránylag rövid, egyenes utca ez, rárog a Spree folyóra, a Monbijou hídra, véletlenségből a Monbijou parkot is érinti röviden, egy kovácsolt vas kerítés mentén. Az utcában egyébként tülkölni tilos. Parkolni tilos, megállni tilos, behajtani tilos. Így aztán a Monbijou utca annyira üres, hogy amikor cigarettára gyújtunk, a füst útja messzire követhető. Lassan emelkedve száll el a kaputlan porlepte falak mentén, párkányok fekete telefondrótok alatt ellebegve útja az utca sarokig követhető. Amarról most csak összegyűrt szürke villamosjegyek sodródnak a kopott kövezeten. Nem kóvályog a járda fölött kevéske szegényes levesszag, így nem cikáznak errefele dongó legyek sem, az utcát még a fecskék is elkerülik. Csak ez a nyúl termett itt,
Még kissé porosan, remegő orral körül szimatolt, és elindult az utcán a Monbizsú híddal ellentétes irányba. Valahonnan megszökhetett. Két füle a sok markolástól már egészen csupaszra kopott, s piheszerű bundáján, ahogy a szellő végigmatatott, nagy vörös folt égtelenkedett. Egy pecséttel ráütött, nagy 27-es. Mindenki számára nyilvánvalóan a 27-es számú nyúl volt ő, aki most elindult egymaga a délutáni kihalt Monbizsú utcán. Nem mondott se bűt, se bát, eltotyogott. A dohányfüst, mintha egy nyitott ablakon kicsapó meleg kapta volna föl, olykor hirtelen az ereszig emelkedett, ahol a kósza napfény rövid időre sárgára festette, kis lángnyelvek buktak belőle a tetőre. Egyszer csak egy kék köpenyes férfi termett az utca közepén, riadtan nézett körül, mint aki nagyon keres valamit, körül szimatolt, aztán ő is elsietett a Monbizsú híddal ellentétes irányba. Szemét dörzsölte, mintha megriasztotta volna a távozó délután vízfénye, ami még ott tündökölt sárgán a messzi kupolák fölött. Ennek az embernek rettentő elálló füle volt, feje, mint egy darab kő, haja szürke zuzmó. Ott már Pfaffnak hívták. Ez arról a táblácskáról derült ki, melyet mellén a szíve fölött viselt. Ott már Pfaff, Frauenklinik, numero 51. Fatalpú hócipőt viselt, erősen kopogó léptekkel távozott. Itt volt hát az alkalom. Ha ismerkedni szeretnénk, valakinek a közelébe szeretnénk férkőzni, akár ennek a Pfaffnak is, nincs nehéz dolgunk. Csak elállni az útját. Igenis, láttuk, erre feletatyogott el a kis 27-es, akit bizonyára keres, értékes szérumokkal, hormonokkal a fenekébe, jöjjön csak, megmutatjuk, kerítsük hát kézre mielőbb. És már is ismerősre tettünk szert, talán életre szóló barátság veszi kezdetét. De ha valami azt súgja onnan belülről, hogy nem, mégse, nem az a nyúl volt az, akire vártunk, nem is ez a lapátfülő, ott már Pfaff numero 51, az uzmóhajó laborszolga a nőgyógyászatról, ha továbbra is finnyásan válogatunk leendő barátaink között, vessük hátunkat a falnak, és várakozzunk. Aztán vagy vetődik még errefelé valaki, vagy nem. Télapó felesége. Dató Maharadze, agronómus egy kutaiszi közeli teaültetvényen, útban tapasztalat cserére a harasztosi kollektív gazdaság hagymatermesztő részlege felé, fagyos téli estén szállt le a kocsárdi vasútállomáson. Mivel senki nem várta, hogy útba igazítsa, tanástalanságában a leszállók többségét követve ő is betért az állomási restibe. A teremben babfőzelék, sör, pálinka, valamint pörkölt csicseri borsóból főzött kávé illata keveredett a közeli illemhely szagával. Dató Maharadze nem is annyira a szimatának engedve indult az önkiszolgáló pult felé, ott ugyanis megpillantotta a hívogató fehér kávés csészéket. Beállt a sorba, a hatalmas, ragacsos bádogtálcát végigcsúsztatta a tálalósinen, és amikor a kimért kávé elé ért, leemelt egy csészével. Vizetett, majd helyet foglalt egy asztalnál. Az idegen agronómus a bejárattal szemben ült. Így figyelmét nem került el, hogy a peron felüli ajtó nem sokára kinyílt, majd az előtér lengő ajtaja is. Vattaprémmel ellátott vörös pelerinjében a télapó lépett a terembe. Serényen törte át magát az asztalok között, nem volt nála batyú, nem hozott magával semmit, mint ahogy az elvárható lett volna tőle, hanem beállt az italmérés ablaka elé a sorba. Néhány perc elteltével két televízes pohárral fordult a terem felé. Megpillantotta az asztalánál magányosan ülő Dató Maharadzét, odabólintott neki és mellé telepedett. A két pohárban áttetsző folyadék volt,
de nem teljesen egyforma. Az egyik telve apró légbuborékkal, a másik nem. A télapó hol egyikből, hol másikból fölváltva kortyolgatott. Gyönge vászonból fércelt, csukjás piros köpenyét nem vetette le, bajuszát, szakállát sem, ezért miközben ivott, a vatta megszívta magát a kétféle folyadékkal. Csak egy drótkarikát csapott maga mellé az asztalra, amelyen borítékolt sorsjegyek fityegtek. Öltözékét nem kímélve könyökölt a szennyes, lyukas abroszon, kenyérmorzsa, elgurult risszem és temérdek nedves folt között. Egy szomszédos asztalnál káposztás palacsintát ettek. Csámcsogásuk oda hallatszott, a többi asztalról táskarádióból vagy kis hordozható magnóról más és más zene szólt. Jobbára déli tájak muzsikája, de egy helyen Barry White énekelt. Mire Dato Maharadze tanácstalan ábrázattal kihörpintette kávéját, és a csicseri borsó barna üledékét bámulva forgatta maga előtt üres csészéjét, már hárman ültek az asztalnál. A harmadik személy egy igen szerény ruházatú, kicsit drappos, lapos arcú asszony volt, ravaszkás orra talán kicsit hosszabb a kelleténél. De hát a Dato Maharadze sem volt rövid. Az asszony is két pohárral telepedett melléjük. A télapó könyökét érintve könyökölt az asztalra, a drótkarika közepébe. A télapó közben bal kezét az asztal alatt, az abrosz függönyétől némileg takarva, az asszony ölébe ejtette. Ott is hagyta. Az asszony halkan beszélt. Azt mondta, nagyon-nagyon jó hírei vannak. A délelőtt folyamán sikerült még 9 darab szenes vasalót beszereznie, méghozzá potom semmiségért. 2 Alvincen, nem kevesebbet, mint 7 pedig Mirislón. Ezzel most már összesen 17-re emelkedett a tulajdonukban lévő szenes vasalók száma. Sőt, az aranyos gyéresről beígért példányokat is beleszámítva 29-re. Akkor most már nincs más hátra, mint e tárgyak mielőbbi értékesítése, mégpedig olyan területen, ahol már régóta villanyvasalót használnak. Ennél fogva e modern háztartási eszköz kivéhet, hasznavehetetlennek tűnő ősét, pénzt nem kímélve dísztárgyként vásárolják. Gondot majd csak a szállítás fog okozni. Ezek az ócska színvasból készült tárgyak ugyanis rettenetesen nehezek. A bizalmas beszélgetésből, a kezek, könyökök, térdek nem kevésbé bizalmas érintéséből bárki joggal gyaníthatta, hogy harmadikként a télapó élettársa ült az asztalhoz. Ha volna ilyen, a télanyó. De Dato Maharadze, akit nem vártak az állomáson, és aki kartvél anyanyelvén kívül valamelyest csak oroszul értett, semmit sem értett abból, ami körülötte történik. A szenes vasaló piac élénkülése tekintetében is, már ami ezt a régiót illeti, tájékozatlan maradt. Ő csak annyit észlelt, hogy egy ilyen távolról még megközelíthetetlennek vélt, földi dolgokban járatlannak tűnő férfiú, ha bátorításként fölhajt egy jó vizes pohárnyi töményt, elgémberedett mancsát ott melegíti, ahol az a legjobban esik. Próbatömés. Kovács S. Ivor, úgynevén Sivár, 52 őszén egy délutánon át Rabuzin Jóskával barátkozott. Rabuzin Jóska a tiktak előtt áldogált a sarkon, mintha pontosan Sivárra várna. De csak véletlen lehetett az egész. Mégis Sivárt majdnem megindította, hogy ez a zárkozott és kissé gőgös gyerek, aki rövidlátása miatt az első padban ült, most megszólítja. Rabuzin Jóska a következőket mondta. Ha Sivár elkíséri a fogorvoshoz, és ott megvárja, utána kiviszi a túzok málra, s ott mutat neki valamit. Ha meglátod, magad alá piszkolsz.
A fogászati rendelő földszinten volt, Sivár az utcán várakozott, belátott a nyitott ablakon a fehér köpenyes fogászra, aki addig igazította a tükrös lámpát, amíg a fény beleesett a rabuzin Jóska szájába. Az egész nem tartott sokáig. A teremből sóhaj sem hallatszott, csak a fém koccanása a porcelántálakon, és Sivárt kissé meglepte Rabuzin Jóska nyugalma, amikor kijött, elébe állt és kitátotta a száját. Mutatta a próbatömést a bal alsó örlőben. Mire kiértek a kisbércre, esni kezdett az eső. Egy diófa alatt ültek egy darabig, újságpapírba csavart diófa levelet szívtak. A felhőkben volt valami reményt keltő, mert áttetsző sárga foszlányokból hult az eső, de amikor a legalsó ágak is átáztak, hazamentek. Rabuzin Jóska azt mondta, elsőben kutyagumit ér az egész, ma már nem mennek ki a túzok málra, majd máskor, talán holnap. Másnap Rabuzin Jóska hiányzott az iskolából. Szünetben már mesélgették, apja benyárt a titkárságon, és kivette a fia iratait. Sivár arra gondolt, talán ez nem is igaz. Délután elsétált a fogászati rendelőhöz, aztán elment a Kalauz utcába, ahol Rabuzinék laktak. Kérdezte, otthon van-e Rabuzin. Rabuzin apja horvát származású volt, elég furcsán beszélt magyarul, de érthetően ismételgette. Tévedés. Neki egyáltalán nincs semmiféle fia. Mégis Sivár látta, az iratok, amiket aznap kivett a titkárságról, az asztalon hevernek. Ha Rabuzin Jóskát kitagadták, Sivárnak itt nincs mit keresnie. Később hallani lehetett az iskola udvaron olyan halkan, mintha a betűk csak véletlenül találkoznának a levegőben, hogy Rabuzin Jóska, az egykori osztálytárs, igen messze van. A Hűvösön. Lecsukták. Ha Sivár ilyenkor a halkan beszélgetőkhöz sietett, azok értetlenül vonogatták a vállukat. Rabuzin? Isten ments, nem. Nem is róla beszéltek. Sivár még akkor ősszel megtudta, hogy az az áttetsző sárga fellegekből csendesen csorgó eső örökre elválasztotta Rabuzin túzok máli titkától. Azt pedig csak sejtette, hogy Rabuzin Jóska fölött az idő most naponta egyszer gyúrt kicsi szürke kenyérgolyóbisokban múlik, s a golyóbisok egyformaságában az örökkévalóság rettenete dereng. Rabuzin Jóska nem gyermek többé. Sivár ezért szántanórán egyszer csak kérdezetlenül felállt, s a legkisebb zavar nélkül azt kérdezte. Tanár elvtárs, mennyit tart a fogban egy próbatömés? Mivel a kérdésnek nyilvánvalóan nem volt köze az emeletes törtekhez, Sivárnak el kellett hagynia a tantermet. A mesterség arca. A színes sátorponyvával elkerített, fedetlen nézőteret sietve kiürítették. Két gyermekarcú, pribék termetű, tornainges rendész kifelé terelte a vásárosokat. Többen vissza-vissza pillantottak az egymagában álló deszkapalánkra, amelyen hat csupasz, fényes késpenge remegett. Barbara de Anatóliát közben kiterítették a tyúkpiszoktól tarka porondra, és mivel a felcser kötszereivel, ollóival, szikéivel, varrótűivel még messze járt, a mutatványosok főnöke dr. Mauzi hajolt fölébe, nyakát markolázta, mintha folytogatná, közben csak nyaki ütőerét próbálta elszorítani. Miután eltalálta, Titi Bok, a késdobáló hóna alól csörömpölve hullottak ki a kések. A kiterelt vásárosok odakünt bosszankodtak. Jóformán még el sem kezdődött. Még 26 kés lett volna hátra, amire befizettek. Kész botrány, biztos megjátszották. De hát mit is várunk ezektől?
Néhány összemadzagolt színes sátorlap, közötte letaposott nyírkos fű, koszlós párgával elkerített tyúkpiszkos porond a deszkapalánkkal, fityegő mosatlan függönyökkel. Ez a titibok áll a bejáratnál, és unzsenírt előre bezsebeli a pénzt, úgy néz ki, mint valami megtűrt kis benfentes, kivénhett, csontra fogyott, szezbe pácolt segédmutatványos, akit foltozott kockás ingével, viseltes cúgos cipőjével merő szánalomból megtartottak a társulat sátra körül. És ott áll Barbara de Anatólia is, színes párduc foltoktól tarka sejem pizsamában. Ő is zsebeli be a pénzt pofátlanul nyakán ugráló inakkal, vénséges barázdált arca olyan, mint a pulyka tokája. Arra még a leggyanakvóbbak sem számítottak, hogy oda bent majd ugyanaz a titibok lép elő a függöny mögül, pegyhütt karjával, bütykös ujjaival, hóna alatt egy halom késsel, szám szerint 32-vel, hogy a deszkapalánkra hajítsa a nyugalmazott pojáca. Arra sem számított senki, hogy Barbara de Anatólia, a szánalomra méltó öreg cseléd áll majd ki ráncos, remegő pulykatoka arcával a palánk elé, és várja, hogy repüljenek feléje titibok kifent kései. Aki kicsit is odafigyelt, észrevehette, hogy Barbara de Anatólia arca már akkor megrándult görcsösen, amikor az első penge lecsapott, fél centire bal füle mellett. Lehet, ez volt az a baljóslatú jel, amivel Barbara de Anatólia félelmét elárulta, egyszer, mint az egyébként mindig biztos kezű titibokkot oly végzetes módon zavarba hozta. De az sem kizárt, hogy titibok tévedésének okai önmagában rejlettek, az egész nem volt egyéb, mint elkerülhetetlen véletlen, és Barbara de Anatólia számára e mesterség kezdetétől fogva minden feléje repülő kés azt ígérte, ami ezen a délutánon bekövetkezett. Titibok odaszögezte a deszkapalánkhoz. Azért még így is szép munka volt, Barbara, ezt meg kell adni. Számoljunk csak utána. Egyszeri előadás, ráadás nélkül, az 32 kés, napi 3 föllépéssel számolva az már 96 kés, plusz napi 450 kés kötelező edzés, az napi 546 kés. Ez heti 3822 kés, havi 114660 kés, évi 1.375.920 kés. A bal sejtelem 1.300.000 fintora. Hogy a kerek számoknál maradjunk. Akkor kell-e még csodálkozni, hogy Barbara de Anatólia arcán már olyan a bőr, mint a pulyka tokája. Bodoránám, az utolsó szénégetők. Tárca novellák, 1978-1981. Várakozás. Reggel óta Ojnicánét várom. Ha megérkezik, jó hírt hoz. De ő maga is már jóval több, mint a posta, vagy egyszerű hírvivő. Ha meghozza a hírt, nálam is tölti az éjszakát. Ilyenkor, ha este nem csukunk ablakot testétől, reggelre egészen kimelegszik a szoba. De most nyár van. Az ablak kitárva. Belátok a Mihálka fiúk kertjébe, ahol akkorára nőtt a fű, hogy jövő héten lesarlózzák az almafák, a szilvafák és a málnabokrok között az egészet.
Eljön egy lovas szekerén Eugén Korbuly Jenő, és úgy zölden elviszi anyulainak. Korbuly bemehet minden udvarra, és ha mélyebbre pillantva lesarlózott kerti füvet talál, azt magával viheti. Alig 10 óra lehet. Én csak lesem a kertek fölött elrezzenő hangokat, s várom közöttük a pályaudvar felől az érkező vonat fáradt csörömpölését. Itt a mozdonyvezetők még a váltók előtt kieresztik a gőzt. A szerelvények kimerülten gurulnak be a végállomásra. Ojnicáné is leszállhat. Amint szemem megszokja a málnaindák és a fűzöldje közötti kerti sötétséget, ez úgy déltájt lehet, látom a Mihálka fiúk tyúkoljában egy fiúcska üldögél. A ketrec ajtón lakat is lóg. Nem látom, mit csinál a gyermek odabenn. Nem mozog, csak előtte a fűszálak beérő kalászai. Egy fogoly tölti büntetését a Mihálka fiúk kertjében. Kitöltök egy csupor savanyú tejet, és visszatérek az ablakba. Kortyolok. Zsenge fokhagyma zöldet és zsemlehéjat rágok mellé. Mögöttem a konyhában felejtett táskarádió olykor bemondja a pontos időt. A Mihálka fiúk kertjében a málnaindák és kalásztvető fűszálak mögött, a tyúkketrec előtt, seprű nyéllel a kezében egy fiúcska silbakol. Akkora lehet, mint a fogói gyerek, csak sokkal szigorúbb. Kérem, mondja neki kimérten, kerüljön velem mindenfajta érintkezést. De pityú, kérleli a fogói gyerek, én mindjárt összepisilem magam. Nem tudom, kit szólít pityúnak, legjobban teszi, ha nem szólongat itt senkit. Ide napközben csak 2 személy vonat érkezik. A 4:30 személy után lesem a szelet az állomás felől, s még utána is jó sokáig, hát ha meleg hírhozom, autóbusszal teszi meg az utat. Szürkülődik, s látom, ez a nap elmúlt jó hír nélkül, egyetlen látogató nélkül. Vörös a könyököm az ablakpárkán nyomásától. Most kimászom az ablakon, átgázolok a Korbuly számára föntartott füvön, s egy kővel ütögetni kezdem a ketrec ajtajáról a lakatot. A gyerek nem mozdul. Mellette egy tál cserebogár. Amikor a lakat már len van, kinyújtja a nyelvét. Amíg meg nem eszem, úgysem mehetek sehová. Kinyitom a ketrec ajtót, szólongatom a gyereket, te kifi a borja vagy. Semmi között hozzá, mondja. De ha beleütöd az orrodat a dolgunkba, te is ide kerülhetsz. Frontátvonulás. Délelőtt kivettem a kölcsönzőből egy magnót, és hazavittem. Holnap van be a születésnapja. Azzal fogunk majd szórakozni. A konyhában üldögéltem, tekertem a szalagot ide-oda, aztán fogtam a mikrofont, hátradőltem a széken, és elővettem a legmelegebb hangomat. Mikrofon próba. 1, 2, 3, 4. A pontos idő 12:38:30. 6:30 múlva 3:45. Jó napot kívánok. Ma vasárnap van. Itt ülünk pattantyús nagymamáéknál, mamival és Beával együtt. Kicsi Bea ma lett 4 éves. Reggel fehikötöttünk a nyakából. Igen, mától fogva. Helyesbitek, fehér masit kötöttünk a hajába. Ilyesmiket mondogattam a szalagra, hogy holnap Kicsi Bea majd meghallgassa. Legyen neki is egy kicsi öröme. Ilus még nem jött haza, én 2 óra tájt megebédeltem. Közben hallottam a közeli állatkertből a pávák rikoltozását, és mintha szekrényeket tologatnának a padlón, valami folyamatos dübörgést a csarnok felől, ahova télire beteszik a meleg égővi nagyvadakat. Azt hiszem, frontátvonulás van. 2:30 elindultam a kúthoz. A buszban 2 gyenge külsejű fiatalember bámult rám, még meg is lögdösték egymást. Ő az. Szalmaszínű hajuk volt, még a fülüket is eltakarta. Kopott zubbonyt viseltek. Alaposan szemügyre vettem őket. Ha kell, majd személyleírást adok róluk. Még a végállomás előtt leszálltak. Pont 3-ra értem a benzinkúthoz. Bajnesz a délelőttös figyelmeztetett, hogy a 98-as kút órája akadozik, nyissam ki a szememet, mert az én zsebemre megy.
frontátvonulás lehetett, mert zabosan figyeltem az országutat, mikor jeleznek be a kocsik a töltőállomás felé. Ilyenkor kényszeredetten kecmeregtem ki a kabinból, s minden sofőrnek alaposan belenéztem az arcába. Nem tetszett ma nekem senki. Egyszer egy vén lestrapált bujik érkezett, ahhoz képest túl magabiztos férfi vezette. Mellette kisfiú, ölében pincsi kutyával. A pincsit bámultam, egyáltalán nem kedvelem ezt a fajtát, közben észrevettem, hogy jár a motor. Szóltam is. Legyünk szívesek és tartsuk csak be az előírásokat. Erre megjegyezte, ettől még nem szokás a levegőbe repülni. Egyébként, ha most leállítja, nem tudja újraindítani. Délután megjelent az a két suhanc is az autóbuszból. Nyilván valami tervük lehetett velem. Egyikük hálót lóbált a kezében üres literes üveggel. Egy liter benzin kellett nekik. De lehet csak körül akartak nézni, bekukucskáltak a kabinba is, ahol a kutaslány bajlódott a számlákkal. Mindenféle sületlenségekkel tették neki a szépet, aztán elkullogtak. Valamikor este felé aztán leállt az óra. Épp egy külföldi kocsi állt be a kút mellé. Magyaráztam a szélvédő mögött ülő férfinak, hogy mi a helyzet, és már hoztam is a tölcsért, hogy majd 5 literenként beadagolom neki. Kihajolt az ablakon, azt mondta, Arschloch, és elhajtott. Sapkámhoz emeltem a kezem. Mivel mi éjszaka nem üzemelünk, a kutaslánnyal 10:30-kor összeszámoltuk a bevételt. Nem volt valami fényes napunk, mivel a 98-as kút még 7-kor leállt. 11-kor megérkezett Bajnesz, a délelőttös, ugyanis ő szokta hazafuvarozni a kutaslányt. Az ő dolguk. Mint mindig, kérdezték, bevigyenek-e. Én rendszerint az utolsó busszal térek haza, de ma úgy gondoltam, jobb lesz elejét venni a további bajoknak. A bevételt besülyeztettem a nadrágszáromba, a villámzárral ellátott zsebembe, és beugrottam mögéjük a hátsó ülésre. Az a két szennyes alak a sövény mögött nagyot nézhetett. Otthon már mindenki elaludt. Leültem a konyhában, kinyújtóztam, és töltöttem magamnak egy pohárkával. A magnó ott állt az asztalon, halkan bekapcsoltam. A pontos idő 12:40. 5 perc múlva 3:41. Jó napot kívánok! Ma vasárnap van. Itt vagyunk Pattantyús nagytatájéknál, Beával és Mamival együtt. Kicsi Beánk ma lett 4 éves. Kapott egy szép barna tortát, 4 darab gyertyával beleszúrva a felső krémbe. Igen, Beácska ma lett 4 éves, adjon neki a jóisten még egy annyit. A gyerek biztos örülni fog. Engem is megnyugtat, amikor hallom a saját hangomat. Oroszlánok búcsúztatása. Ojnicáné ma elutazik. Pár napja érkezett jó hírrel. Ilyenkor mindig befogadom, s bezárkózva ülünk az öröklött régi ház teremnyi homályos szobáiban, levetett lábbelivel, csak úgy harisnyásan, hogy együtt létünket fölösleges zajok ne kísérjék. Ojnicáné bár kissé telt, meg olyan barna. Mint a barna nőknek elég pihés a háta. Olyan, mint a szobák között megmozduló szellő, amikor nálam van enyhíteni tud a tikkasztó napokon. De most már komoran készülődik. Szedegeti maga mögött minden nyomát képzelt későbbi látogatóim elől. Hol fióknyekkel, hol a ruhaszárító kötél pendül a konyhában, hol kicsi ollók csörrennek a fürdőszoba tükre alatt. Háttal ennek a készülődésnek az ablakban ülök mogorván. Hadd maradjon magára ritka látogatóm a távozás minden bűnével. Pont úgy ülök most is az ablakban, mint amikor a szárnyvasút vén gőzmozdonyát lesem, amint a kaptatók után a váltók fölött elcsöndesedik, és szuszogva bevontatja azt a vagont, amiből nagy ritkán Ojnicáné szokott kiszállni. Mintha őt várnám, aki most éppen elutazik, s aki, hogy ezt a kényszerű, nehéz csöndet megtörje, ügyetlenül és elég átlátszóan megnyugtat. Hane talán újra valami jó hírrel tudna meglepni, ismét vonatra ül. Az állomás közel van. A vonal végét jelző, fölkunkorodó sínek, a rozsdás ütközőkkel, a gyommal benőtt csalakos halmok között majdnem a kertekig nyúlnak.
Egyik ilyen simpáron magányos vagon áll. A szárnyvasút vén gőzmozdonya közelít feléje óvatosan, mégis, amint kissé megdöccenve hozzáér, odaben elbődül valami állat. Nem is egy, kettő vagy három. Három oroszlán. Olyan a hangjuk, mint amikor kidugaszolnak óriási lefolyókat. Tehát három oroszlán. Vagonjukat oda fogják illeszteni a személyvonat végére. Ojnicáni oroszlánokkal utazik. A töltéseken túl Péter Pál napja óta aratják a rost. Szemben a nappal, háttal a pályaudvarnak. Remek körülöttük a levegő a méltatlankodó oroszlánok hangjától. Az egyik másodosztályú vagon előtt Ojnicáni hirtelen belém karol, és hogy az állandó bömbölés túl kiabálja, a fülemhez hajol. Nem furcsa, hogy ezek az arató népek itt a rostábla közepén milyen gyanútlanul dolgoznak? Nem tartanak attól, hogy a kassa vagy a sarló beletéved egy oroszlán fenekébe, ami ott lapul az aratásra váró rostban? Vagy hogy rálépnek egy olyan rózsaszínű drabbojtos farokra? Honnan az aratóknak ez a megfoghatatlan biztonsága? Én is beleordítok Ojnicáni hűséges fülébe. Nem. Egyáltalán nem furcsa, mivel ezek az arató népek is tudják, hogy az oroszlánok egy sötét vagonban kuksolnak, és ebéd után nem a vetésben heverésznek. Nem úgy értettem, kedvesem, mondja Ojnicáné most már a másodosztályú fülke ablakából, a távozó egyén oktató fölényével, nagy, idegen lapos arcával. Csak azt mondom, hogy nem ártana nekünk néha ezeknek a hangjukról már ismert állatoknak a közelsége. Hadd ismerjük meg a borzongató félelmet. Féltem én éppen eleget, ordítom Ojnicáné után, akivel most elmozdult a szerelvény. És ordítanám még egyszer, de a forgalmista rosszalóan pillant felém. A bömbölés is lassan elhal, a váltók fölött az oroszlánok megnyugszanak, és dorombolva elhelyezkednek menetirányban. El sem búcsúztunk. Vagy ahogy vesszük. Üzenet. Reknének atropin volt a szemében. Nem tudott varni, zoknit foltozni, így az ablakpárkányra könyökölve üldögélt. Máskor délután kiláthatott volna a park sétányaira, a gesztenyefák alatti padokra, ahol ilyen tájt a lombok között besütő fényben tavaszi csupasz lábak fehérlettek. Mindez most buborékos, színes foltokban hullámzott előtte. Homályosan csak annyit látott, a legközelebbi padon magányos férfi ül, dobozzal a kezében. A férfi egyébként fehér ballont viselt, ölében nyitott hegedűtokot tartott, abban szalvétába kötött elemózsiát. Hozzá héjastól harapta a méreg zöld uborkát. Egy idő elteltével pöfögő kicsi szürke DKV állt be a ház elé, és eltakarta a férfit és a hegedűtokot. A szürke DKV bérkocsi volt. Akkoriban naponta kettő, ha elhaladt egy-egy ilyen parkmenti utcán. Kezében kicsi bőröndel mici sapkás férfi szállt ki belőle, és a rekház kapuja felé tartott. Rekné mögött, az udvar felől nem sokára csöngettek. Az idegen gyűrött zakót viselt, gyűrött barna nadrágot, elmondta a rádiósítási központtól érkezett, úgy hírlik arrafelé, az asszonynak van egy kedvenc nótája, amit eldalolna. Mostanában szalagra veszik a kedvenc nótákat, hogy azokat mások is hallhassák. Házi asszonyok otthon, hangszóróból házi munka mellett. Keverjen hát Rekni egy kis tojássárgáját cukorporral. Nyelje le, és lássanak munkához. Fölnyitotta a dobozt, és megmutatta a mikrofont, amibe beleénekelhet. Rekné szomorúan ingatta a fejét. Tévedés, neki nincs hangja, egyáltalán nem ismer kívülről dallamokat. Az idegen bólogatott. Na jó, mondta igen halkan, akkor beszéljünk komolyan. Van-e még valaki itthon? Csak magunk vagyunk, mondta Rekné.
férfi akkor leült, de a Mici sapkát a fején tartotta. Azt mondta, ő egy tiszt. Ennél fogva bármikor beléphet a cellába, ahol most Rek Mátyás kuksol. Ő a Jobbik fajtából való. Vinne neki elemózsiát, mert Mátyás éhes. Meleg új ruhát és egy meleg plédet, mert Mátyás fázik, és még üzenetet is. A Rekné üdvözlő hangját, ha mondana valamit a szalagra. Egyébként hogy vannak a gyerekek, akikről annyi minden kedveset hallott? Eszter Noémi és a kis Lázár Jakab. Rekné körme a tenyerébe mélyedt. Lassan ő is leereszkedett egy székre. De az idegen ekkor felállt. Az élelem, vaj, méz, sajt, szalámi megfelelő mennyiségben legyen bádog dobozokban. A ruha meg a pléd jól összekötözve egy ócska papírzsákban. Este visszatér, addig álljon készen a csomag. Kezeit csókolja, és ki ne kísérje. Rekné homályos tekintettel lesett utána az ablakból, amíg a kicsi szürke DKV elmozdult a járda mellől. Mögötte a pad most már üresen állt. A park felől fehér ballonos férfi közeledett, mellette nagy fekete állat lépkedett. Rekné mögött nem sokára újra csöngettek. Az ajtó előtt a fehér ballonos férfi állt egy farkas kutyával. Rexinek egy kis dolga lenne odabenn, mondta, és ezzel beléptek. A férfi megszagoltatta a kutyával a széket, ahol az előbbi látogató ült. A szőnyeget, ahol a lábát tartotta, és megnyugtatta az asszonyt. Többet nem jön, de máskor nézze meg jobban, kit enged a házba. Rekné mindezekből igen keveset értett. Az atropin látásában nagyon zavarta. Így nem látta például, hogy a farkas kutyás férfi délután ablaka alatt hegedű tokból uzsonnázott. S a Mici sapkás látogató Mici sapkája alatt egy tiszthez képest illetlenül kopaszra van nyírva. Csak a szimata maradt Reknének erre a napra. Így homályosan sejtette, hír érkezett Rek Mátyástól. Falak közötti levegő, ami gyűrött ruhájából az idegenit hagyott, amit a bőréből is még jó ideig ereget, s amiből orrában egy darabkával most valahol egy kutya lohol. A kutyának múló kis izgalom, neki üzenet. Csendes lebukás. Ülök újra az állomáson egy villamos targoncán, és várom, mikor gurul be fáradtan a távolsági személyvonat. Délben sürgönyt kaptam Ojnicánétól. Nagyon jó hírei vannak, estére számíthatok rá. Be fogunk zárkózni a kertre nyíló kertszagú szobámba. A másodosztályú vagonból bőszoknyás asszonyok szállnak le málnával teli faedényekkel, vesszőkosarakkal, mögöttük katonák, fadöntők és sárga mellényes pályamunkások. Ojnicáné nem száll le a távolsági személyvonatról, de leszáll Ojnica ezredes. Magas, erősen szőke és derék, mint egy medve. Egy nagy szőke medve. Elnéz az utasok fölött, átvág a sínpáron, s mint aki ismeri az utat, elindul a rövidítéseken a kertek alatt a Szamóca utca irányába, ahol én lakom. Fölkelek a targoncáról, elindulok én is a rövidítésen a kertek alatt hazafelé, ilyenkor otthon a helyem. Ojnica bepillant a mély kertekbe, a sötétzöld fű között feketére ázott padokra, görbelapú asztalokra, az árvácskákra és ribizli bokrokra, benéz az én udvaromba is, a házszámra, s kutyától nem tartva nyugodtan besétál a tornácig. Kétszer megrázza a csengőt. Mivel még nem vagyok otthon, nem nyitok neki ajtót. Ojnica visszasétál az utcára, s a kapummal szemben leül egy kőkerítés párkányára. Amíg a kulcsot a zárba illesztem, az ajtó előtt érzem ennek a hatalmas embernek megrekedt melegét, kemény tekintetét a tarkómon.
Magam mögött hamar bezárom az ajtót. Mindjárt megrázza kétszer a csengőt. Ha azt mondaná, most széttépem magát, azt fogom felelni neki, nem tehet ilyet. Nem tehet ilyent. Valaki kétszer meghúzza a csengőt. Ott áll nagy világos testének nyomasztó melegével. A válláig érek. Bejöhetek? Kérdi. Tessék, mondom. Bemutatkozzam? Ne, mondom. Ojnica benn van a szobában, ami most este felé kissé zöldesen dereng a kert lombjaitól. Elsétál az ablakig, és becsukja. Húzat van. Mondja, és leül. Látom, kicsi neki a szék, de nem mondhatom, parancsoljon még egyet. Csak a fejét forgatja körbe. Maga mögé is pillantgat. Kicsit keskeny az ágyam. Hallgatunk sokáig. Maga mivel foglalkozik? Kérdi nagy későre. Kottamásoló vagyok, mondom. Az mi? Valaki ül és másolja a kottát, mondom. Ojnica csak néz, néz bele az arcomba. Talán meg kellene ismételnem. Valaki ül és másolja a kottát. De hallgatok. Ojnica legyint. Kezefeje fehér, vöröses-barna szeplőkkel, vörös kemény szőrökkel. Én ezredes vagyok, mondja. Nem őrnagy? Kérdezem halkan és udvariassan. Nem, ezredes. Ojnica hallgat, én kimenekülök a konyhába. Főzök egy teát, mondom. Időnként benézek, látom, meg nem moccan. Esetlenül ül a széken, mint egy medve a nézőközönség előtt. Leszűröm két csészébe a teát. Leteszem őket a kicsi asztalra, veszek magamnak egy kocka cukrot. Ojnica pontosan az arcomba néz, én pedig bele a csészébe. Egyszer csak föláll. Na mindegy, mondja. Kimegy az előszobába, és várja, nyissam ki előtte az ajtót. Szóval nem kell bemutatkoznom, mondja. Nem, mondom. Akkor jó, mondja, és elindul. Ketté török egy kocka cukrot, beleteszem az Ojnica érintetlen teájába. Veszek a szekrényből egy kis üveget, egy kis üveg kis üstit, töltök belőle a csésze karimájáig. Mindjárt megiszom. Bodor Ádám, az utolsó szénégetők. Tárca novellák, 1978-1981. Minden szerdán. Eltelt egy hét, elérkezett újra egy szerda délután, és nagy elsétált az Olajprés utcába. A luteránus templom szomszédságában kabicsos udvar mögött állt a ház, ahova betért. A veranda ajtaja nyitva volt, korai meleg szélben lebegtek a függönyök. A szobában tarka szőnyeg világított, a templom sisakjáról ide hullott a nap viszfénye, az ágyon kis Luca aludt. A nyitott ablak előtt a légvonat a függönyt kicsi kerek asztalka fölé emelte, két alacsony karosszék támláit legyezgette. A karosszékekben egy-egy kerek, fodros, fülekkel, szemekkel, bajszos szájakkal hímzett párna, Macska néni, Macska bácsi. Nagy félrehajtotta a függönyt, kinézett az ablakon. Az ablak keskeny, kőfallal kerített kertre nyílott. Közepén egyetlen diófával. A kőfal tövében egy gyerek rövid láncon loncsos kutyát sétáltatott. Rongyos gumilabdákat, fakérget szagoltatott vele. A kutya néha leült,
hosszasan szörtyögött és köhögött. Nagy kiszólt az ablakon. Vilike! Itt vagyok. A hangra kis Luca felnyitotta a szemét. Milyen nap van ma? Kérdezte mozdulatlanul. Szerda, mondta nagy. 5 óra. Elfelejtettem. Kis Luca fölkelt az ágyról. Vili itt van? Ott van. Nagy kimutatott az ablakon. Kis Luca is kinézett. Ott nincs. Ahogy megérkezel, elkódorog. Hozok egy teát. Nagy leült az egyik karosszékbe, a Macska bácsi feliratú párnára. Köszönöm, nem kérek, mondta. Ó, mondta Kis Luca, akkor nem hozok. Ezzel kiment a szobából. Nagy jó ideig magára maradt. A templom sisak viszvényét figyelte, amint lassan elvonul a szőnyegről, és megtörve emelkedik a barna ágytámlára. Néha kinézett az ablakon, látta a kutyát, most oda volt kötözve a diófához. A gyereket nem látta. A kőfalal kerített udvarból csak a szopornyicás kutya köhögése hallatszott. Kis Luca mégis egy csésze teával tért vissza. Mondtál te neki olyasmit? Kérdezte, hogy rólad nevezték el a moszkvai nagy színházat? Nagy köhintett. Akkor még kicsi volt. Most a pincében van, mondta az asszony. Ki tudja, meddig üldögél ott magában. Hoztam neki valamit, mondta nagy. Kis Luca az órára nézett. Mindjárt letelt az időd. De nagy még egy ideig ülve maradt. A gyerek belépett a szobába, leült az ajtó mellett a földre, és kioldotta egyik cipőjén a fűzőt. Kösd meg a cipőfűzőmet, mondta. Nagy fölállt, a gyerek fölé hajolt, és megkötötte a cipőfűzőjét. Amikor elkészült, a gyerek a másikat is kioldotta. Ezt is. Nagy azt is megkötötte, aztán zakója zsebéből egy Erinmore dohányos dobozt vett elő. Ezt neked hoztam, mondta. Azt ígérted, elviszel Bajkon úrba, mondta a gyerek. Elviszlek, mondta nagy. Elviszel vagy nem viszel? Elviszlek, mondta nagy. Akkor lássam, vigyél. El foglak vinni. Most! Letelt az óra, mondta Kis Luca. Igen, mondta nagy, megyek. Jövő szerdán megint jövök. A gyerek kinyitotta az Erinmore dohányos dobozt, és kirázta a szőnyegre. A keskeny udvarról behallatszott a szopornyicás kutya köhögése. Kis Luca becsukta az ablakot. Nem viszel Bajkon úrba, mondta. Tudom, mondta a gyerek. Nem is akar elvinni sehová. Tudom, mondta a gyerek. Szünidő. Napok óta vékony szálú őszi eső esik, birizgálja az ablak alatt a színét vesztett málna leveleket. Városom kis folyóvize karamella színű, nem lehet benne megmártózni, pedig így pénz nélkül csak a folyóparton lehetne elütni az időt. Persze legjobb lenne a nopriclányokkal kezdeni valamit, legalábbis az egyik nopriclányjal beülni a híradó moziba. Ha egyszer benn van az ember, végigülhet 3 előadást is, künn zuhoghat az eső. De egy jegyet akkor is meg kell venni. Ingyen nem engednek be a moziba. Sajnos nem tartozom a módosabb szülők gyerekei közé, sőt, egy idő óta úgy néz ki, nagyon szegények lettünk. Apánk eltűnt egy délután, öcsémmel hosszan bámultuk őszülő tarkóját, amint 4 idegen ember között lépkedve eltűnik az utca sarkon. Anyánk azért mind ígéri, holnap vagy holnap után bizonyára visszatér, de pillantása nem valami biztató. Itt-ott kevesebben lettek egy-egy családban, én nem értem ezeket a dolgokat, öcsém még kevésbé, ősszel lesz 10 éves, 41-ben született.
Fura, de így félig elárvultan és állandóan valamelyik nopriclány közelségén, valamint egy kis üveg sörön áll az eszem. Öcsém csak elbabrál otthon a halaival, de én, ha az ablakban ülök, minden alattam elhaladó lány után mélyet szippantok a levegőbe. Van egy eladó macskám. Valamelyik nap az üres tyúkketrecben találtam, ott kuksolt magában, én pedig egyszerűen rázártam az ajtót. Azt mondják, a Sintorgánban, ez egy gyógyszergyár, 15 lejt adnak egy egészséges, szép macskáért. Rendszeresen etetem a cirmost, hát ha súlyra veszik, és mérlegre kerül. Mondom egyik nap öcsémnek, Boci, fogod a dögöt, és beviszed nekik. Nem bánod meg, 15 lej nagy pénz, úgy látszik fölment a macska ára. Mindjárt bele is gyömösszöltük egy bútorszövetből készült ronda piros szatyorba. Öcsém délután áll az ajtóban, és sír. Látom lába előtt a szatyor, s valami mozog benne. Nagy baj csak nem lehet. Kiskorúaktól nem vesznek. Jól vanna, nem kérdezlek, mondom. Visszaköltöztettük a kis ragadozót a tyúkketrecbe. Nopric Andrea a kenyérbolt előtt ásítozik. Nekik a bejárónő veszi a kenyeret, ő csak úgy elkísérte. Olyan a víz, mint a trágyalé, mondom neki, közben belehelem az illatát. Azt mondod? Nem figyeltem. Beállok az eresz alá. Látom, van ernyőd. Aztán hazabandukolunk. Ez már valami. Meg is jegyzem. Egyszer beülhetnénk a mozgókép színházba, ott nem esik. Azt mondja, mozgókép színház az mi? A mozi. Ma nem tudok, foglalt vagyok, talán máskor. Nem adom fel. Azt mondta, talán. A macska árából, ha mégis megveszi, kijön 6 mozi jegy. Öcsémmel újra belegyömöszöljük a cirmost a piros szatyorba. Ne kísérj el, Boci, mondom, téged már ismernek. Aznap is esett, átázott a piros szatyor, a macskám ázott a nyeszlet, gírhes és igen macskaszagú. Hogy biztos enyém a macska? Nézik, méregetik, úgy látszik, mégiscsak kell nekik. Megragadják szótlanul, egy tolóablakon át bedobják valami kamrába, onnan már nincs szabadulás. Kapok egy kis darab papírt. 1 darab macska, 15 lej. Ez van ráírva, kifizetés az irodában. Nopric Andrea ezen a héten délutános. Félúton az iskola és a Nopric ház között beállok az eresz alá. Egy kis figyelmesség. Morgendorf az új esztendő egyik reggelén elindult otthonról. Kezében szürke műanyagtasakkal lépett ki a földszintes ház konyhájából egyenesen az udvarra. Élettársa keményen utána szólt. Beviszed, egy szó nélkül leteszed az asztalra, és eljössz. Az udvar lapos köveit érintetlen, friss hó takarta, csak a kapu állt kitárva, legyező alakú nyomot húzott a hóban. A szél nyithatta ki. Amíg Morgendorf becsukta, magán érezhette élettársa szigorú tekintetét. Az utcán kevesen jártak. Morgendorf többnyire csak kipirult házas párokkal találkozott, akik a járdát takarították. Mintha húzná az időt, lassan baktatott földszintes házak sora között, s mire kiért a lakótelepre, térdig havas lett a nadrágja. Ekkor zsebéből egész kicsi, gondosan barkácsolt létrát, amolyan gyermekjátékot vett elő, és a tasakjába, abban pedig egy befőttes üvegbe csúsztatta. Gajzágó a negyedik emeleten lakott. Mikor a csengetésre ajtót nyitottak, Morgendorf még mindig porolta magáról a havat. Odabent vendégek voltak. Nem ezen a reggelen érkezhettek, hanem talán pár nappal korábban. Szótlanul, gyűrött arccal, kialvatlanul, a lámpafényben kedvetlenül hunyorogva bámultak maguk elé, s olykor Morgendorfra. Elpárolog hatott belőlük minden kötekedő kedv. A foltos abrosz tele volt félig üres poharakkal, lerágott kenyérhéjjal, rúzsos szalvétával, és tányérokon zsiradékba fagyott cigaretta végekkel.
Gajzágó egy ilyen tányért tolt Morgendorf elé, amikor látta, hogy cigarettáért kotorászik a zsebében. Aztán kocintani kellett. Azért én sem jöttem üres kézzel, jegyezte meg Morgendorf. Vette a szürke műanyag tasakot, kiemelte belőle a befőttes üveget. Nem befőtt volt benne, hanem az a különös gonddal barkácsolt kicsi létra, amit Morgendorf nemrég beledugott. Alján pedig egy béka. Ki tudja télvíz idején honnan, talán a tó jege alól halászták elő. Megjósolja az időt, motyogta Morgendorf. Arra való. Csak ezután itta ki a poharát. Gajzágóné félretartott fejjel merett rá kis ideig, aztán kezét szájához kapva kisietett. Köszönjük, mondta Gajzágó fakó hangon, és újra töltött Morgendorfnak, aki most félszegen elmosolyodott. A létrát természetesen még a fokok között is el lehet látni beosztással. A lépcsőfokok jelzik, ahogy közeledik az eső. Gajzágó bólintott. Kár, jegyezte meg, hogy Morgendorf otthon hagyta a feleségét, szívesen beszélgetett volna vele, reméli nincs komolyabb oka a távol maradásra. Morgendorf erre köhintett. Verácska kisé gyengélkedik, mondta. Ezzel körbejárta az asztalt a néma vendégekkel, túlfelől Gajzágó várta. Kitessékelte az előszobába. Mondja csak, mi akar ez lenni? Mi a helyzet ezzel a békával? Morgendorf riadtan vállat vont. Év eleje van, nem akartam üres kézzel jönni. Igyekezett Gajzágó szemébe nézni. Gajzágó most nagyon elkomorult. Bizonyos okokból kifolyólag, mondta igen lassan. Nálunk ez az állat nem kívánatos lény. Bármi és bárki, csak béka ne. És maguk ezt valahonnan megtudták. Morgendorf széttárta a karját. Pedig nem bánt az senkit. Sietve öltözködni kezdett. Gajzágó fölsegítette rá a kabátot, nyakán két kézzel szorosan összefogta, így tartotta Morgendorfot egy darabig, közben zsebéből előhúzta a kicsi létrát. Ezt pedig vigye szépen haza. A békát majd elintézem, ahogy megérdemli. Belepirulok, motyogta Morgendorf, hogy Gajzágó úr miket gondolhat rólam. Ezzel kilépett az ajtón. Elindult hazafelé. Útközben felhajtott egy felest, kissé megnyugodott. Otthon a tűzhelyen káposzta rotyogott, illatos gőz úszkált a levegőben, de azon is átsütött élettársa szigorú tekintete. Na? Nem, nem ájult el, mondta Morgendorf, de azt láttam, hogy rosszul lett. Még el is ájulhat. Egyébként nézd, mi is kaptunk valamit. Ezzel elővette zsebéből a kicsi létrát. Miféle hülyeség ez? Merett rá az asszony. Gajzágó küldi ajándékba, mondta Morgendorf. Azoktól minden bárgyúság kitelik. Morgendorf élettársa leült az asztalhoz, és gondterhelten merett maga elé. Létra? Ez valami nem jót jelenthet. Álom hideg szobában. Csöngetnek. Az ajtó előtt két prikulics várakozik. Már találkoztunk, mondják. Én biccentek, és mások számára bizonyára érthetetlen előzékenységgel szélesre tárom az ajtót előttük. Ha valakinél prikulics csönget, az kivételes esemény, megtiszteltetés. Amíg megforgatom a kulcsot a zárban, már is berohannak a lakásba. Foglaljanak helyet, mondanám, illetve foglaljatok helyet, mivel prikulicsokat már termetüknél fogva is tegezni illik, de ezek eltűntek, elbújtak valahová. Ez így van.
valahányszor az embernek sikerült testközelbe kerülni egy Prikulicssal, már is eltűnik a szeme elől. De ez is, mint minden más Prikulics tempó, igen rövid életű. Ezek a lények minden ravasságuk ellenére bosszantóan türelmetlenek. Nem sokára magától kinyílik az egyik fiókom, és az egyik Prikulics név szerint Lebena kidugja a fejét, és fülével hevesen integet a konyha felé. Ezzel a fiók magától becsukódik, vagyis ahogy mi mondanánk, a Prikulics magára csukja a fiókot. A másik Prikulics a konyhában, a Szemikburkán nevű, egy kis zsíros bödönön ül, most húzta elő a kamra legmélyéről, onnan, ahol a keményre fagyott zsírokat szokták tartani. Szólj, ha ilyes vagy, mondom. Mondd már meg, mire van gusztusod, azt keverek valamit. Ó, nem vagyok ilyes, mondja Szemikurkán, viszont szeretném, ha azt a kis zsíros bödönt kölcsön adnád. Természetesen a zsír marad. Természetesen, mondom, a zsír marad, azt viheted. Lebene most a fotelban ül átvetett lábakkal, egy könyvet lapozgat. Egész jó könyv, mondja, csak kár, hogy loptad a könyvtárból. Kikölcsönöztem, mondom, azt nem adtam vissza. Lebena elneveti magát, fölugrik az asztalra, és megveregeti a vállamat. Csak vicceltem, mondja, onnan lopsz, ahonnan tudsz. De van neked egy ócska vasalódeszkád, rajszögekkel ráerősített perzselt vászonnal. Van, mondom, azt mi van vele? Nos, mondja Lebena, ha levesszük róla azt a perzselt vásznat, hát látjuk, oda van rajzolva tinta ceruzával a deszkára, Bélbor és környéke, 1:75.000-hez léptékkel, elvinném kölcsönbe, Bélborba és környékére készülünk. Mi az, hogy Bélbor, azt mi az, hogy 1:75.000-hez, már kikérném magamnak. A konyhából már árad az olvadó zsírszaga. Szemikurkán gázlángon olvasztja a kis bödön zsírját, és a bödön szélére kapaszkodva figyeli az eredményt. Amint megpillant, a sültes készlet háromágú villájával kiemel egy 6 lövetűt, és körültekintően kivárja, amíg a zsír lecsöpög róla. S a töltények, kérdi, azok bizony nem lehetnek itt, te is jól tudod, azoknak megárt a meleg. Miféle zsírolvasztás ez, azt miféle töltények akarom kiáltani, de bizony nem jön ki hang a torkomon. Csöngetnek. Összerezzenek, aztán mezitláb rohanok az ajtóhoz. Ott áll a keresztfiam, a legkisebbik svanc gyerek, behavazott korcsolya sapkával, 2 hatalmas bőröndel, mellette süvít befele a hajnali hideg. Jó, hogy jössz, mondom, rémlátomásaim vannak. Gyere, bemutatom neked Lebena és Szemikurkán urakat Máramarosz szigetről. Valamikor együtt prikulicsoskodtunk. A svanc gyerek körülnéz az üres szobában, én pedig sorra kihúzogatom a fiókokat. Itt hideg van, mondja. Gyújtsunk be, nem is tudom, hogy tudsz ilyen szobában aludni. Begyújtunk, előbb a konyhában, a nyílt gázlánk hamar kimelegíti a helységet. Pihent ki magad, mondom, azt falunk valamit, azt tudod, van egy bödön zsír a kamarában. Szeretném, ha mellettem lennél, amíg kiolvasztom. Az aluljáró. Bocsánat, szólít meg egy egyén az aluljáróban. Összetévesztettem valakivel. Ezzel már is tovább siet. Csak úgy bejelenti nekem, hogy valamiben tévedett, aztán odébb áll. Bosszantó. Nem ártana körmére nézni ennek az egyénnek. Ha utolérem az aluljáró lépcsőjén, talán neki szegezem én is a kérdést. Igen? És ugyan bizony kivel tévesztett össze? A nevét, a címét? Aluljáró hosszú és nagyon húzatos. Rézsút szeli át a hatalmas teret a föld alatt a sugárút sarkáig. A közeli folyó felől ilyenkor este fele komor és szeszélyes szelek indulnak a város felé, átsüvítenek a tér alatti folyosón a korzó áruház bejáratának, ahonnan én is nemrég föltült gallérral léptem ki. De most
mivel ez a kis őrültség zavarba hozott, megint az áruház felé tartok, és figyelem hátulról az egyént, az én emberemet. Sötétkék téli kabátot visel, fején szürke asztrahán bundából készült kucsma. Vagy asztrahán bunda utánzatból készült kucsma. Az egyén kiléte szempontjából ez nem egészen mindegy. Egy kutya közeledik, lábát sebesen kapkodva, olyan kócos fajta, mint a fehér, a Black and White címkéjéről. Fülén csimbókokban meredezik az ázott szőr, hasa is csupa lucsok az utca híg fekete sarától. Odafönn az utcán úgy látszik, közben elerett az eső. Nem sokára ázott emberek is közelednek. Kalapjuk karimáján megült kövér cseppekkel. A kövezeten kopogó esernyőkről csorog a víz. Az aluljáró közepe táján, ahol a tér alatt átlószerűen vonuló folyosók metszik egymást, ahol virágot, újságot, sorsjegyet és ilyenkor télidőben madár eledelt árusítanak, az asztrahános lelassul. Körülnéz, mintha várna valakit. Egy kisfiú, riad, de föltétlenül becsületes tekintetű, most egyenesen odaszalad az illető egyénhez, akit éppen követek. Alig pár pillanatig állnak egymással szemben, talán két szót váltanak, miközben a kisfiú gyufacímke nagyságú összehajtott papírlapot ad át neki. Az én illetőm tétován elindul. Járás közben olvassa. Valami nagyon rövid kis üzenet lehet, mert sietve, s ha jól látom, kissé bosszusan gyűri a zsebébe. Kezét is ott tartja, a zseb sötétségében, a fényes, fekete bélés érintésében őrzi azt a kicsi titkot. Aztán feltűnik a kijárati lépcső. Fölötte az utcákat jelző kivilágított nyilakkal. Föltűnik az áruház a harmadik emelet nagy sárga ablakaiban a rengeteg színes szövettel. Az illető egyén most kiveszi kezét a zsebéből. Összezárt tenyerét hirtelen kinyitja, és az összegyűrt papírgolyó lehull a kövezetre. Olyan hallatlan pimassággal. Annyira nyilvánvalóan kötött belém az imént, hogy legyűröm magamban mindazt, ami ilyenkor gyerekszobámra emlékeztetne. Lehajolok, fölveszem a papírdarabot. Belém gázoltak, akkor hát most én is belesek ennek az asztrahánosnak a kucsmája alá. Egy rövid levélke, mindössze egyetlen sor, többet nem jövök Vera. Nézek utána, ahogy távolodik. Úgy kell neki. Bodor Ádám, az utolsó szénégetők, Tárca novellák, 1978-1981. Múlékony emlék. A porcelánféle ház az óváros szívében egy kicsi, zárt téren állt a többi épület között jelentéktelenül, kopott halványzöld homlokzatáról, dísztelen, barna keretes ablakok bámultak a térség csöndjére. Földszintjén boltok sora húzódott balról jobb felé a következő sorrendben. Grác cipészmester segédjével hosszú és mély, szellőzetlen és sötét helyiségben dolgozott. Táskát, övet is készített, s az örökös homály, a megáporodott bőrszag, mintha már kikezdte volna a cipészeket. Sápadtan, konokábrázattal kalapáltak. Az ibolyka cukrászdában még egy asztal sem fért el. Amint az ember belépett, már is ott állt a fényes fagylaltos pult előtt, a pulton könyökölő ibolyka előtt, aki sok kóstolgatástól gömbölyű testén halvány kék köpenyt viselt. A falon mellmagasságban polc futott körbe, a vendégek itt állva fogyasztottak.
A női fodrászatban ketten dolgoztak. A nyitott ajtó előtt olajok, lakkok, szappanok és illatszerek szagát kavarta a szél. A két búra alatt komoly tekintettel ültek a város asszonyai. A porcelánféle ház kapuja éjjel-nappal nyitva állt. Az udvaron gyakran várakoztak strávszekerek, izmos muraköziekkel, orrukra kötött zabos zsákokkal. Az udvar mélyén az egyik bérlő hulladékgyűjtéssel foglalkozott. A kaputól jobbra Vodkovenc, a paplankészítő dolgozott. Fehérbőrű, táskás szemű, nagy darab férfi. Ajtaja előtt bántóan meddő, furcsa illat terjengett. Puszta és riasztó idegen levegő. Nem a nagy hálószobák folytott várakozásait, a paplanok meghittségét idézte. Bár valamennyien a porcelánház bérlői voltak, úgy szólván ügyet sem vetettek egymásra. Hűvös fejbiccentéssel tűrték meg egymást. Nem Grácznál talpaltatták lábbelüket. Grác, a két fodrásznő meg Vodkovenc, nem Ibolykánál rendelt ünnepi kalácsot és névnapi tortát. Grácné meg Ibolyka nem a női fodrászatban göndörítette a haját, paplant pedig egyikük sem rendelt Vodkovencnél. Talán ez a mérhetetlen tartózkodás, önérzete, szakmai büszkeség is rejtett oka lehetett annak, hogy egy napon egy durva deszkából ácsolt csúszdán eregetni kezdték a porcelánféle házról a tetőcserepeket. Azt senki nem tudta, miért is bontják le a porcelánféle házat. De abban többen egyetértettek, ideje volt, hogy beteljesedjék a végzete. Nem volt dísze ez az épület a városnak. Ami a bérlőket illeti, szótlanul rakottak fel a strávszekerekre. Talán némi megkönnyebbüléssel és kíváncsi várakozással azokra az időkre, amikor majd egyszer véletlenül bőröknek, rotyogó krémeknek, forró süteményeknek, készülő paplanoknak kósza illata megremegtet bennük valamit. Múlékony emléket. Házon kívül. Emerik udvarának mélyén két cseber fölmadzagolt csirke állt, hátrébb a ribizli bokrok mögött a kertben már tákolták a tűzhely fölött a forgónyársakat. A konyhában fedő alatt levesek buzogtak, az ajtók elé kitett labornyi tálakban kendő alatt fánk tésztája kelt, vagy vagdathúsból gyúrt labdacsok várták, hogy forró zsíradékban kisüssék őket. Az egyik udvarbeli lakó kerti mulatságra készülődött. Emerik ajtaj előtt egy vederbe ütközött, színültig tele volt rántott csirkemállyal. Kisé bosszusan bekopogott albérlőjéhez. Nem kedvelem ezt a felhajtást, mondta. Jöjjön, Amirás! Járjunk egyet! Amirás is kisé riadtan kémlelt ki ablaka mögül. Az udvaron kora reggel óta idegen emberek koslattak nyúzott állatokkal és csörömpölő üvegekkel. Rosszalóan csóválta a fejét, és csatlakozott Emerikhez. Az Olajprés utca végében álló rozzant olajütőt éppen bontani kezdték. A deszkából ácsolt csúszdán rohantak lefelé a cserepek a tetőzet felől. Emerik arra felé pillantott, aztán így szólt. Induljunk akkor inkább ellenkező irányba. Miközben a villamos megálló felé baktattak, Amirás is megszólalt. Valami hasznos dolgon töröm a fejem, alkalmatán elmondom majd Emerik úrnak. Ne törje magát most semmin, mondta Emerik. Elmegyünk és tekézünk egyet. Azok ott csak egyék tele magukat. Délig ingújra vetközve tekéztek az egykori katolikus legényegylet elhagyott tekepályáján. A beton itt-ott feltöredezett, de a golyók sem voltak már gömbölyűek. Délben a Malombérc kertjeiben hirtelen ugatni kezdtek a kutyák. Dühösen és kitartóan ugattak jó ideig. Emerik elgurította utolsó golyóját. Induljunk.
Esni fog. Megfordult a szél, ilyenkor a kutyák egyenesen az orrukba kapják az állatkert szagát. Ide látszottak az állatkert lombjai, s fölöttük egy villám sújtott a fa kopasz ágai, fölöttük a szélben kőröző pávák. Emerik és Amirás a délutánt már az Olajprés utcában töltötte, nem éppen otthon, hanem a közeli Florio bisztróban barátkoztak. Emerik félrehúzta a kirakat elől a függönyt, és kortyolgatva nézték végig az első igazi nyári zivatart, amint végig seper a kövezeten, a szemközti házsor falain, s a megszeppent várakozókon, akik eresz alá húzódva várták, hogy elvonuljon a fergeteg. Nem tetszik megkóstolni? Kérdezte a pincér, aki most tálcáján egy halomrántott csirkemájjal asztaluk elé érkezett. Maga eszik? Kérdezte szerényen Amirás. Ha friss, mondta Emerik, már pedig bizonyára az. Akkor miért ne? Garantáltan, mosolygott a pincér. Fogpiszkálókra tűzték, kenyér nélkül egészben falták be a rántott csirkemáj darabokat. Emerik vigyorgott, teleszájjal Amiráshoz fordult. Az eső elmosta nekik a kerti mulatságukat. Most már nyugodtan hazamehetünk. Szeméttároló. A gyerekek újságolták. Valami kicsi szörnyűség került elő a szemétből. Nem ők, a gyerekek találták, hanem a tyúkok. Azok kapirgálták elő. A tömbház ablakaiból sokan bámultak a szeméttároló felé, előtte egy kiterített újságpapírra, sarkai négy darab kővel, hogy fel ne lebbentse a szél. Ami alatta volt, egyszeri látványnak is elég volt. Ezt az újságpapírt állták körül a lakók, közben megvető, indulatos pillantásokat vetettek a tyúkok felé, s mi tagadás egymásra is. Ezen a napon a baromfiak voltak minden baj előidézői. Ők hurcolták elő a szemét álcázó nyírkos sötétségéből azt, amitől valaki úgy hitte, megszabadult. Ők hurcolták ide a gyanakvást, a rossz lelkiismeretet. A kis csődület most tulajdonképpen őrt állt, távol tartotta a tyúkokat és a gyerekeket. Pedig a gyerekek mindent elkövettek, hogy az átnedvesedett újságpapír alatt lapuló titoknak a végére járjanak. A komoly felnőttek egy ideig pontos válaszokat adtak. Hogy mi van ott? Semmi. Később azonban valamelyik férfi, bizonyára egy szülő, aki maga sem elégedett meg az egyébként egyetlen és a tényállást híven fedő válasszal, bárgyú módon célzott az ázott újságpapírra. Micsoda? Csak egy nyúzott kis macska. A gyerekek izgatottan újságolták egymásnak. Egy nyúzott kis macska. A rettenet újjongást váltott ki belőlük. Valaki, ahelyett, hogy tejjel itatna kis macskákat, csak veszi a kést és nyisz-nyisz. Ki tehette? Gyereke vagy felnőtt? Érett ember a macska nyúzó? A bundája kellett, vagy csak az élet kioltásának egyik módját gyakorolta? Délben aztán megérkeztek a nyomozók. Komoran és eleinte kissé tanácstalanul álltak a szeméttároló előtt. Aztán munkához láttak, szétoszlatták a csődületet. Később sorra járták a környező lakásokat. A háziasszonyok restelkedve kutattak emlékezetükben, mi is került előző nap a háztartásból a szemétbe. Hát mi is. Zöldségtisztításkor keletkezett hulladék, almafogyasztás után visszamaradt csutkák, baromfi kopasztásból származó tollak, kicsorbult üvegek, használhatatlanná vált seprők, drótok, törött fakanalak, lerágott csontok, hervadt kankalinok és törött csuprok. Igen, a gondos háziasszony képes felismerni saját szemetét, ami ott a kupacban talán még őrzi is a veder formáját. Igen, elég talán egy fél köbméter szemetet azonosítani, elég 4-5 család, amely a kérdéses helyen található szemét kiürítésével alaposan gyanúsítható, és már is szorul a hurok. Jöhetnek a keresztkérdések. Bár ez a módszer kétségtelenül célra vezető, előfordulhat, hogy valaki távoli lakhelyéről érkezett ide, s kis csomagját utcolván jogtalanul becsempészte a lakóközösség szemetébe. Ebben az esetben a nyomozók majd más szálakon fognak elindulni, és kezdik előről az egészet.
A gyermekek a környező tömbházakból mindebből csak annyit láttak, hogy a macskanyúzókkal szemben a törvény sem elnéző. Névtelen telefonáló. Bubenko lakásán reggel cseng a telefon. Dörmögő férfi hang jelentkezik. Kolléga, tudom, nem szívesen hallgat végig névtelenül, de amit én mondok, az érdekelni fogja. Tudja meg, a maga kedves Kaliger barátján fogott az átok. Olyan belevaló diszkuszsérve áldotta meg a fennvaló, hogy a kicsi segédeit használja mankónak. Totyog, mint akinek egy jól elhelyezett talp van a fenekében, kinyában meg csikorgatja a fogát. Megnézheti maga is délután az uszodában. Végre leszámolhat vele, annyi pofont húzhat le neki, ahányat akar, meg se fog moccani. Adjú! Bubenko délben kocsiba ült, áthajtott a szomszédvárosba, ahol az a bizonyos Kaliger állítólag délutánonként betegen is megjelenik az uszodában. Levetkőzött és párszor végigúszta a medencét. A vízben lubickolók meg a padokon szárítkozók között több ismerőse is akadt, páran oda köszöntek neki, mások összemosolyogtak a háta mögött. Ő meg csak gondterhelten biccentett. Talán valamikor ő is ezekkel vízilabdázott. Kaliger 3:45-kor érkezett. Hatalmas testű, vattekintetű férfi volt. A névtelen telefonáló nem hazudott. A portás támogatta be a terembe, ott aztán két melegítős fiatal ember rohant hozzá, és feltaszították a lépcsőn a férfi öltöző felé, miközben nagy komoran körülnézett, tekintetével talán épp Bubenkót keresve, minden lépésénél fájdalmasan fintorgott. Bubenko is szigorúan végigkísérte tekintetével. Kaliger nem sokára fürdőköpenyben jelent meg újra az öltöző ajtajában. Lekísértette magát a medence széléig, leült egy karosszékbe, és beparancsolta a csapatot a vízbe. A padokon most már csak a segédedzők ültek, meg egy pár fiatal ember, akit érdekelt ez a sportág. És egymagában Bubenko le nem vette a szemét Kaligerről. Látta, ahogy a medence távoli sarkába integet. Az edző karján fölcsúszik a köpeny, tetovált nimfák, pálmafák és vasmacskák táncolnak az izmain. Bubenko ilyesmit moroghatott magában. Jól tartja magát, a vén csirkefogó. Az nem ismeretes, miért van ez a Kaliger annyira Bubenko bögyében, de az bárki számára nyilvánvaló, leszámolás esetén egy egészséges Kaligerrel szemben a Bubenkónak semmi esélye. De az most mozogni is alig tud. Bubenko töprenghetett is, mit évő legyen. Talán megesik a szíve, legyint, kocsiba ül és elhajt, esetleg oda megy elesett ellenfeléhez baráti jobbot nyújtva, s talán az a medve is végre megenyhül. Vagy elszántan várja a pillanatot, amikor Kaliger újra eltűnik az öltöző ajtaja mögött, s akkor utána veti magát. Az olvasóban méltán merül föl a kérdés, ha e rövidke történet előadója nem tudja, mi jár a Bubenko fejében, akkor honnan tudja olyan pontosan, hogy mit mondott reggel a névtelen telefonáló? Nos, Kaligertől tudja, akinek kutya baja. Zsebkendővel a szája előtt maga Kaliger telefonált reggel Bubenkónak. Tudta ezt már az egész csapat, tudta az egész uszoda, és most már tudja az olvasó is. Csak Bubenko nem tudja. Állát tenyerébe ejtve töpren, konokul a padon, és ha végül enged indulatainak, rossz rá gondolni, mi vár rá. Játékfestőde. Schubert mester 10 óra körül érkezett meg a műhelybe, miután az irodán elintézte a részlegügyeit.
Amint áthaladt az udvaron, egy helyen lassított léptein, majd megállt. Egy zöld tollú kismadár hevert az egyik pocsolyában. Amikor belépett a műhelybe, nedves ernyőjét kinyitotta és felakasztotta egy szárító drótra. Schubert mester látta a padlón szanaszét heverő verebeket, óvatos, körültekintő léptekkel igyekezett az asztalához, hogy lehetőleg ne lépjen egyre sem. Néhányban mozgolódott még valami kis élet, szárnyrebbenéssel húzottak volna félre a fenyegető cipőtalpak elől. Menyus, aki a dukkó részlegről került ide a játékokhoz, éppen sárga ecsettel dolgozott, egy veréb begyét dörzsölgette. Szárnya végére kevés fűzöldet pöttyintett, aztán kitette az ablakrácsára, és belefricskázott a fenekébe, hogy elrepüljön. Jó reggelt, mondta Schubert mester, aki ekkor ért az asztalához. Fölvette köpenyét, kinyitotta a táskáját, elővette írományait, és leült háttal nekünk, háttal a műhelynek. Mi újság, mester? Jönnek a fagyos szentek, mondta csendesen Schubert mester. Rajzokat teregetett maga elé, föléjük görnyedt. Nagy orrú, vörös képű férfi volt, régi vágású mesterember. Vettem a szemetes vedret, a seprűt, meg egy kicsi lapátot, és körbejártam az asztalokat. 20-30 veréb hevert a festékes bödönök a ládák asztallábak között. Összegyűjtöttem őket a vederbe. A seprű neszelésére Schubert mester kissé megemelte a fejét. Nem a legnagyobb a tisztaság, jegyeztem meg. Megszállja a pora festéket, ejtette vissza fejét Schubert mester. Mártsa meg, fiam, azt a seprűt valamiben. Akadott a vederben néhány veréb, látszott rajtuk, nem sokára repülni szeretnének. Mutattam is Menyusnak, most már pingálja ki ezeket is hamar. Azt minek? Elég volt. Lökt ki a budiba az egészet. Menyussal teniszezni járunk. Eszünk valamit délben a műhelyben, akár hideget, akár egy kis langyosat a kosztos csészéből, aztán egyenesen indulunk a teniszpályára. Reggel, amikor bejöttünk, tele volt a műhely csiviteréssel, bele lehetett őrülni. Ki tudja, mi ütött beléjük, hogy a nyitott ablakon beköltöztek. Elővettük hát az ütőket, felálltunk az asztalokra, fölkapaszkodtunk a polcokra, és elkezdtük csapkodni a verebeket. Amelyik csak úgy elszédült, hogy kárba ne vesszen, hamar befestettük jó színesre, és kitettük az ablakba. El is repült, amelyik tudott, már amennyire bírt a ragadó szárnyakkal. A nedvesség persze nem használ a teniszütőnek, Menyust néha elfutotta a méreg, amikor egy-egy madár a húrok közé ragadt. 10-ig be kell majd húroztatni. Schubert mester néha lassan megemelte a fejét, mintha hallgatózna, de soha nem fordult meg. Lehet, neki van egy plusz szeme a tarkóján is. Menyus sétáló kiskacsákat festett, én pedig szélmalmokat. Nem a legigényesebb munka, de nem árt odafigyelni. Ha a festék lecsorog a tengelyre, a széllapátok nem mozdulnak. A kiskacsák sem indulnak el. Az csak sírnak, bőgnek azok a kicsi krapekok, morogta Menyus. Hogy nem jók a játékok. 11 felé megszólalt Schubert mester. Előbb megemelte fejét, megszívogatta orrát. Mi a helyzet a villamosokkal, fiúk? Ó, hát azok már rég a polcokon száradnak. Úgy maradt, föltartott fővel, sárga ceruzájával ütögette orra egyét. Lenne valami rendelés, fiúk, mondta. Azt miféle, kérdezte Menyus. 500 darab sárga dömperről lenne szó. Nem túl igényes, kevés szín, síma felületek. Csak valami fekete felirat kellene rájuk, ki kéne találni. Sárgával szívesen festek, mondta Menyus. Hozzák csak ide, a száradással együtt egy hét alatt pofon vágjuk az egészet. Később becsomagoltuk a villamosokat. Menyus a létre tetején állt, párosával adogatta le őket. Tényleg, majdnem száraz volt valamennyi, csak a feketére festett áramszedő drótja ragadt még kicsit, némelyik tele volt pihetollúval. 10 láda villamost csomagoltunk be, szám szerint 240-et. Délben meg is érkezett a furgon az áruért. Befarolt a pocsolyával teli udvarra, Schubert mester kartonlapokat meg kátránypapírt teregetett köréje, hogy kényelmesen rakodhassunk. Ő maga piros festéket hozott egy tégelyben, s kijavítgatta a kocsi oldalán a cégjelzés kopott betűit.
pedáns ember volt, neki ez volt az eredeti szakmája, a címfestés. Maguk nem tudják, fiúk, mondta később a műhelyben, honnan is tudhatnák. Az volt a mesterség. Például kapok egy ilyen rendelést, Grác motorkerékpár. Egyszerű, nem? Hát nem. Üveglapra nem festünk persze, csak a hátuljára, mindent fordítva. A G betű indít egy lendületes hurokkal, aztán tovább rézsút fölfelé úgy, hogy a Z alsó vonala kifut a tábla jobb felső sarkába, mint egy nyíl. Grác, benne van a sebesség. Szerencsére úgy hívták. Meg volt azt csinálva, kérem. Akkor 5-én jöhetnek a dömperekért? Már elsőjére szárazak, mondta Menyus tele szájjal. Előttünk újságpapíron kemény tojás, füstölt kolbász, mustár. Fapálcikákkal ettünk, mint mások a rizset. Festődében nem jó kézzel ételhez érni. Jó étvágyat, mondta Schubert mester. Csak ült mozdulatlanul valami színpróbák fölé görnyedve. 1:30 tájt éppen kortyolgattam a sörömet, amikor magától beindult az elszívó. Mindhárman odapillantottunk. Éppen kilökött magából egy pár verebet. Hát az furcsa. Reggel ugyan beindítottuk, de aztán észre sem vettük, hogy leállt. Bizonyára eldugult valamitől. Most aztán beindult magától. Aztán talán a sörös üvegem közelségétől fölborult Menyus egyik kacsája, ráborult egy másikra, eldőlt az egész sor. Úgy szólt, mint egy kereplő. Menyus lecsapta az ecsetet. Ó, hogy ághábel tenni akárhova! Előfordul, mondta csöndesen Schubert mester. Javítsák ki, fiúk, mielőbb, mielőtt megridegül rajtuk a festék. 3:30 előtt befejeztük. Schubert mester már levette köpenyét, s az óráját nézte. Mi is kezet mostunk, kitaszítottuk a kerékpárokat az udvarra. A kapuig a pocsolyákat kerülgetve együtt mentünk Schubert mesterrel. Nekem Dunlop ütőm van, sötétkék húzattal, Menyus az övét áttetsző zacskóban hordja. A benreket levegő birizgálta a húrokon a pihéket. Schubert mester fölpillantott a szennyes szürke égre. Maguk ilyen időben is sportolnak, fiúk. Tudja jól, mester, így megy ez nálunk. Felültünk a bringákra, elindultunk. Disznók, szólt utánunk Schubert mester. Aztán megint. Disznók, disznók. Na jó, hallottuk. És kényelmesen taposva elkarikáztunk. Rá kell hagyni az ilyesmit. Nem rossz ember, csak túl érzékeny, hangyás egy kicsit, mint az ilyen öreg címfestők általában. Figyelem! Szintetikus hang következik. Üdvözöllek, szép napot! E-mail címem parkereső.prozak@gmail.com. Webhely parkereső_prozak.blogspot.com. Talán egyedülálló vagy, és párkapcsolati státuszodon változtatni kívánsz. Sokan különféle okok miatt egyedülállóként élik mindennapjaikat, közülük valaki számára mencsvárat tudnék nyújtani. Írj részemre, s ismerjük meg, vagy csupán inspiráljuk egymást. Olyan embert keresek, akivel egy összetartó párost alkothatnánk egy romantikus párkapcsolatban, társat, barátot, partnert, élettársat, házastársat, beszélgető, levelező, kiránduló vagy szabadidő partnert, egészségtudatos nő személyében. E-mailben tudjuk fölvenni a kapcsolatot vagy bármely csevegő platformon.
További tartalmakért és egyéb információkért látogass el a kapcsolódó blogra vagy az onnét elérhető oldalakra parkereső-prózák.blogspot.com. Szívesen válaszolok a felmerülő kérdéseidre e-mailben, a megadott címen parkereső.prózák@gmail.com. Vagy bármely csevegő platformon és a kapcsolódó blogon, ahol a mindenkori aktuális párkapcsolati állapotomról is tájékozódhatsz, valamint szándékodat anonim módon is jelezheted a levélboríték ikon melletti üzenő alkalmazás segítségével. A videó és a kapcsolódó blog, valamint a Facebook, Instagram oldalak megosztásával szintén segíthetsz. Ha tetszett a videó, oszd meg bármelyiket Facebookon, Instagramon. Ha felkeltettem érdeklődésed, további információkat olvashatsz spacelink.net/párkereső. E-mail címem még egyszer parkereső.prózák@gmail.com. Kapcsolódó webhely, ami további hangos könyvek, novellák és versek lelőhelye, parkereső-prózák.blogspot.com. Keresd ki a csatornám többi videóját, hát ha találsz még valami érdekes hallgatnivalót ezen kívül is. Köszönöm, hogy meghallgattad zenés hirdetésem, további szép napot kívánok!